Sziasztok! Itt egy találós kérdés. Időszámításunk előtt a 7. században a Duna vonaláig ismertük. Az amerikai kontinensre a 16. században jutott el. Magyarországon a hegyvidékeket kivéve, éghajlati szempontok alapján tulajdonképpen bárhol termeszthető, így az 50-es évek végén még a Rába, a Duna, a Tisza, a Bodrog, a Körös, a Maros és az Agyva folyók, illetve a Balaton és a Sió csatorna mentén is kultiválták a gazdák. Nem csoda, mert igen hatásos a gyomnövények visszaszorításában, így széles felhasználhatósági portfóliója mellett a földművelésben elővetésként is teli találat. No, melyik növényről lehet szó? Hazánk kendertermesztése 1878-ban érte el a csúcspontját, a 20. század közepére pedig, igaz, kevesebb termőterülettel, de számos exporttermékkel rendelkezett, melyeket az amatos magyar földön termett és külföldön is elhíresült kenderből készítettek. Jelenleg hazánkban a kanabisz általános üldöztetésnek és megvetésnek örvend, miközben egyes szakemberek szerint 1 millió alkoholista országa vagyunk, megint mások pedig mindennapos pálinka fogyasztásra buzdítanak, hiszen az nemzeti kincs és mindennapi élelmiszer. De hogy mit is tud a kender pontosan, és mi a helyzet vele ma kis hazánkban, arról Vince Jánossal, Janával, a Gerebentanya gazdájával beszélgettünk. Szeretettel köszöntünk mindenkit. Mai adásunk témája a kender. Ez a növény sajnos valamilyen számos rejtélyes oknál fogva elég negatív diszkriminációnak örvend szinte az egész világon. Szomorúan Magyarországot is bele kell értenünk ebbe a csoportba. Egy nagyon gyors történelmi áttekintést szeretnék adni a kender múltjáról, hogy mégis honnan indulunk. Ez nem csak egy jelenlegi divat, szerintem úgy, hogy nézzük csak meg. Szóval a paleobotanika 12 000 évvel ezelőttre vezeti vissza a kender kultiválásának a kezdetét, ami azt jelenti, hogy időszámításunk előtt 10 000-ben járunk, ez kérem szépen a kőkorszaknak a neolitikum sávja, tehát az új kőkor. Oké, onnan indult a kender. Na most csak, hogy ezt táblatilag valahogy el tudjuk rakni, az emberiség első írásos emléke időszámításunk előtt 3500-ból származik, a nyugat-római birodalomnak pedig időszámításunk szerint 476-ban fellegzett be, és a kender ugye ennél jóval öregebb. Ez Közép-Ázsiában lehet felfedezése, hogy valahol ott kezdődött el a kender lenni, és onnan pedig nomád törzsek életmódja által került szét Európába, illetve több helyre is. Az orvostudományban, az európai orvostudományban úgy került, hogy ezt a nyugati orvoslás képviselői, amint kapcsolatba léptek a keleti orvoslással, például az indiai, illetve az arab orvosokkal, ott már ezt felfedezni vélték, hogy ők használják a gyógyításban, úgyhogy onnantól kezdve elkezdtük mi európaiak is használni. Sajnálatos, hogy ennek ugye a modern korra, a 20. századra az lett a vége, hogy az 1930-as évek végén Amerikában súlyos adót vetettek rá ki, illetve az 1960-as évek közepén az ENSZ tulajdonképpen tiltólistára helyezte ezt a növényt, és drognak definiálta. Ami ugye nagyon nagy részigazság, hiszen mint tudjuk, a kendernek a legnépszerűbb hatóanyaga, és azért, amikor kimondjuk azt, hogy kender, mindenki azt gondolja, hogy fű, de ma szeretnénk arról beszélgetni, hogy ez nem egészen így van, nem csak erről van szó. Tehát a THC mellett, a tetrahidrokannabinol mellett van számos más hatóanyaga, és például a CBD, de a kendert nem csak gyógyászatra használjuk, hanem használják az építőiparban, a nyomdaiparban, a ruhaiparban, vitorlákat készítenek belőle, vásznakat, köteleket, még üzemanyagot is lehet belőle előállítani, és az élelmiszeriparról pedig nem is beszélve, hogy egy fantasztikus tápanyagdús étel, illetve takarmány is lehet. Szóval igazából több olyan dolog van, amire használni tudjuk, mint amire nem. Most akkor véleményünk szerint jogos a felvetés, hogy ha ez mind így van, és a kender pedig egy nagyon potens és hálás növény, ami tisztítja a környezetét, és a tetőtől a talpáig
felhasználható anélkül, hogy káros hulladék keletkezzen belőle, akkor vajon miért nem használjuk többet, miért üldözik mindenhol ezt a növényt, és miért nem termesztünk sokkal többet belőle, illetve miért olyan nehéz Magyarországon ezt az egész tevékenységet folytatni. Nos, arról, hogy ebben a témában bővebb felvilágosításban legyen részünk, most Vince Jánost, Janát hívtuk meg magunkhoz. Hello, nagyon Jana. Szépen köszönjük, sziasztok, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Én köszönöm a meghívást. Kérlek, hogy egy pár szóban mondj valamit magadról, hogy ki vagy te és mit csinálsz. Vince Jana vagyok. Körülbelül 6 éve foglalkozom ipari kenderrel. Ez az, amikor először így találkoztam a növénnyel vagy civil szervezet kapcsán. Ebben a civil szervezetben alelnök voltam, illetve rendezvényszervezéssel foglalkoztunk leginkább. Egy olyan civil szervezetet képzeljétek el, ami a szórakoztatás mellett próbálta bemutatni az ipari kender sokoldalú felhasználhatóságát, és mi azért küzdöttünk nagyon sokat, hogy ez elinduljon egyfajta közbeszéd ebben a dologban. Én mindemellett autodidakta módon kerültem bele ebbe az egészbe, pont ahogy meghívtam az előadókat, vásárosokat, mindenkit. Én így feltérképeztem Magyarország kenderhelyzetét, és így sikerült beleásnom annyira mélyen magamat ebbe a történetbe, hogy igazából annyira magával ragadott, hogy most már az életem minden szegmensét kiteszi ez a növény. Most ott tartok, hogy jelenleg sikerült idén már 3 hektáron kendert termesztenünk saját földön végre. Ezelőtt is termesztettem különböző nagyságokban, balkonládától kezdve az 1000 négyzetméter, 2 hektár, 3000 négyzetméter, és akkor most jutottam el odáig, hogy most már 3 hektáron termesztek ipari kendert, illetve a mindennapjaim része is, hiszen az egész vállalkozásom erre épül. Én ipari kenderes termékek kis és nagykereskedelmével foglalkozunk, mi csináljuk a Kenderlánc Kft-t. Minden fellehető, most Európában, illetve Magyarországon fellehető ipari kenderből készült terméket forgalmazunk itthon, illetve különböző nyomdai szolgáltatást, jogsegélyszolgáltatást nyújtunk hazai gazdáknak, illetve mindenkinek, aki erre ebbe az irányba szeretne elindulni. Illetve jó magam is, ugye kender propagandistának tartom magam, hisz azt gondolom, hogy nem beszélünk eleget erről a növényről. Én azt gondolom, hogy Magyarország bőven le van maradva fényévekre, már nem csak a szabályozásban, hanem magában a közbeszédben is, ahogy említetted is, hogy ezt most üldözzük, meg tiltjuk, de alapvetően meg egy tök jó dolog, és amit kérdést is felvetettél, hogy akkor miért nem? Hát millió sok okom van rá, azt szeretném is majd szépen itt kifejtegetni, de igen, számunkra is kérdéses, akik ezzel foglalkoznak, hogy de miért nem. Termeszted a kendert, akkor ti állítjátok elő ezeket a termékeket? Már ott tart a dolog? Nem, most egyenlőre ilyen kísérletezési fázisban vagyunk. Tudnélik, hogy amilyen nehéz ezzel a növénnyel foglalkozni, ez egy nyári növényről beszélünk, tavasszal elvetem, ősszel, augusztus, szeptember, októberben attól függ, hogy mire vetettél, learatod, és onnantól kezdve kezdődik ezzel a móka, mert hogy nincs kifejlett technológia itthon kifejezetten ipari kender, ezt nekünk kell most, mint úttörőknek ezt meglépnünk, és akkor kevesen vagyunk ebben az ágazatban, mindenki próbálkozik valamivel, mi most idén például a pelletizálással, illetve a papír irányba indulunk. Az mit jelent? A pellet az egy tüzelőanyag, olyan, mint a briket, csak sokkal kisebb, takarmányban ismertebb leginkább, ezt juhoknak egyébként. Ez sajtoljátok, vagy mi nem tudom. Ez egy ilyen kis préselő cucc, és akkor ilyen extrudálja, úgymond, és akkor az van levagdosva, és akkor ilyen kis darabos, azt egy ilyen pelletizáló kazánba kell berakni, és ugyanolyan fűtőértéke van, mint például a büknek. Wow. Úgyhogy 18 megazsúl. Azt hiszem a fűtőértéke. Azt mondják, hogy 19. Nem szabad semmit égetni, mert hogy nagyon káros a levegőnek. És ez? Hát még az abbar sem égetheted el. Hát nem, komposztálj, ugyanezt gondolom én is. Én az égetéssel kapcsolatban azt mondom, hogy most a kisebbik rossz felé tendálok, az olaj meg a gáz sem sokkal jobb, mint hogyha égetek, viszont én minden mellett a 3 hektárral annyi széndioxidot kötöttem meg, hogy én egész évben tüzelek télen az otthoni kályhámban, azzal én bőven meg vagyok, mint nulla ökológiai lábnyom. Mm-hmm. Szóval, hogy amennyi széndioxidot én megkötöttem a nyár folyamán, azt télen eltüzelem. Akkor, amikor belevágtál ebbe a projektbe, akkor készítettetek-e bármiféle számítást arra vonatkozóan, hogy mikor fogsz tudni ebből a folyamatból megélni? Vagy egyáltalán most ott tart a dolog, hogy ebből a földből meg tudsz élni? Konkrétan ebből a földből még nem, ez most kísérletezésre van kizárólag. Ugye mi ökológiai mezőgazdálkodással foglalkozunk, különböző vetési módokat próbáltunk, talajelőkészítési módokat, különböző szerves anyag utánpótlásra próbálkoztunk, és ebből a kísérletből próbálunk most elindulni egy olyan irányba, hogy pontosan milyen feldolgozási metódus kell ahhoz, mert amit tudni kell, hogy Magyarországon sokan
jó páran foglalkoznak ipari kenderrel, de mindenki a virágzat meg a magon kívül nem nagyon indult el ebbe a kategóriába, mert hogy annyira kihívásokkal teli, mert a világ legerősebb rostjáról beszélünk. Sajnos nem tudtam most hozni nektek, pedig szerettem volna, hogy eltéphetetlen. Na most gondold el, hogy mi már látunk kombányt leégni konkrétan. Nem bírta el a kombány sem. Nem mondod. Én idén, mivel hogy történt egy kisebb ilyen malőr, hogy az az aratógép nem készült el, amit mi szerettünk volna, ezért egy 30 éves orosz masinával sikerült csak. Ez az igazi régi alternálok, azt, ami csattog, zörög, mindenféle bajon. És csak ezt tudta elvinni például a kender. És mai napig itthon, akik termesztenek kendert, ők a mag és virág, ugye a CBD olaj, az élelmiszeripar. Egyébként hoztam rengeteg csuda dolgot nektek, amit majd szeretnék itt megmutatni, és akkor ott van benne minden, amit hoztam a magtól is, magtól kezdve a virág, mindenféle dolgot hoztam. És akkor ebbe az irányba indulnak el nagyon sokan, az élelmiszer meg a CBD olaj, mert akkor ebbe így látnak potenciált, meg van egyfajta piaca már ennek, viszont a kóróval itthon például nem igazán foglalkoznak. Ugye az a kihívás bennem, már most fel kell dolgozni, nem nagyon sok mindenre hasznosítható, oké. De hogyan hasznosítom például a rostot, meg van a belső fásrész, az meg a pozdorja. Szóval hogy úgy képzeld, hogy van a növény, ugye, ami akár lehet 4-5 méter magas is. 4-5 méter magas is, nálunk 3,5 méter magas volt, úgyhogy mellettünk mindenki volt száradva idén-nyáron. Nekem a kender az 3,5 méter magas. Akkor mégiscsak ez egy ellenálló növény, nem? Ellenálló növény, de nem minden esetben, és nem mindenhogy. Szóval konvencionális gazdálkodás, ez a kvázi régimódi vagy hagyományos gazdálkodás, amikor műtrágyázol, permetezel, stb. Csinálsz, abban nem tud úgy megnőni, mert a műtrágyát aszályban nem tud érvényesülni. Azaz meg vagy lőve. Mi a szerves anyagnak köszönhetően tudtuk ezt elérni, annak, hogy trágyáztunk, szarvasmarha trágyát, 45 tonnát juttattunk ki hektáronként, és ezt tudta megfogni a vizet. A műtrágya az nem fogja meg a vizet. Ahhoz víz kell, hogy azt tudjon ugye érvényesülni. De ha nincs eső, nem tud bemosódni a csapadékba, a műtrágyád ott maradt szépen a szántóföldön, és akkor cseszheted az egészet. Ez is egy nagy tévhit, hogy nem igényel sok vizet, meg ez egy ellenálló növény. Igenis, de nem is. Szóval, hogy nagyon sok vizet igényel, de például nem annyit, mint a gyapot, de például több vizet igényel, mint a juta. Szóval a jutából is ugye vásznat, zsákot, meg ilyeneket készítenek. Most azért hasonlítom a rost növényhez, mert hogy a kultúra, a szántóföldi kultúrában nagyjából hasonló dolog miatt termesztik. Rohadt sok vizet igényel, az évi 4-5-600 mm igényli, és most nálunk esett 141 mm. Mm-hmm. És volt egy olyan szántórészem, ami teljesen kiszáradt, szóval kopra, fekete. Nem nőtt tovább, mert nem volt annyi szerves anyag, meg nem volt annyi eső, nem volt annyi minden, meg kell teremtened. A kender az egy igényes növény alapvetően. Pedig azt olvastam, hogy ilyen szikes a Duna-Tisza közötti területeken simán. Persze, ha te nem arra akarod hasznosítani, hogy a virágot leszed, meg hogy jó, egészséges növényed legyen, hanem csak arra, hogy beszórod, és akkor mondjuk talajjavítás, vagy fitoremediáció, ugye, mi is leginkább első körben a hasznos tulajdonság a fitoremediáció, a kender egy akkumulációs növény, magába szív minden káros anyagot, úgymond a talajból. A nehéz fémeket, a radioaktivitást, amit említettél itt egyébként, amire majd szintén kitérek, mert oké, és tök szép, és tök jó, hogy Csernobilban is használták, és kiszedjük úgymond a talajból ezeket a káros anyagot, de utána mit csinálsz a radioaktív kenderrel? Ugyanúgy ott van, ugyanúgy ez egy radioaktív valami, amit kiviszel a radioaktív térségből egy nem radioaktív térségbe, és majd ott csinálsz vele valamit. Elégetjük, és szépen kiküldjük a légkörbe, nem okos gondolat? Zseniális, szerintem is ugyanezt kell csinálni. Szóval itt azért bejön a képbe az, hogy tök jó, meg tök szép, meg tök szupernek hangzik, csak hogy a valóság azért az egy kicsit más mutat. Mit kell tudnunk effektíve erről a növényről, úgy, hogy ti mit fogtok vele kezdeni, milyen felhasználási módjai vannak, mit akartok ti egyáltalán készíteni belőle, miért gondoltátok, hogy a kenderrel kell nektek foglalkozni, azon kívül, hogy a szívedhez nőtt? Azért, mert egyrészt ugye a környezeti hatása, nekem ez egy ilyen fő-fő szempont ebből a szempontból, hogy milyen jótékony hatása van a környezetre, illetve az, hogy nagyon sok olyan dolgot tudsz vele helyettesíteni, mihez most fát használunk. Ami én azt gondolom, hogy tök szép és tök jó, hogy vannak gazdasági erdőink is, hogy amúgy van megfelelő tűzifa most Magyarországon, de mi van akkor, ha nem kellene az összes fát kivágni? Mi van akkor, hogyha maradhatnának érintetlen erdők, ami a biodiverzitást növeli, ami nem arról szól egy erdő, hogy telerakom sorokba, gyönyörű szépen, rendezetten, majd tarra vágom az egészet, és akkor ez egy ilyen ciklikus körforgás, tök jó, csak ez monokultúra még mindig. Amit valójában a mezőgazdaságban sem jó, de az erdőgazdálkodásban sem gondolom jónak. Sok faj meg tudott telepedni, de nem minden. Nem egy olyan
élő környezetet tudsz létrehozni, és mi lenne, hogyha mondjuk pár hektár erdőt megtartanánk, és nem kivágnánk, hanem kenderre helyettesítünk. És mi pont ezért kezdtük el, mi csomagolóanyaggyártásba fogunk most kísérletezni, illetve pelletet fogunk ugye előállítani. Ezt a pelletet tudod ugye égetni saját kályhában is, és ugye ez a tervünk, hogy akkor ez egy ilyen fa helyettesítő alternatívát hozzunk. Azt olvastam, hogy a fából készült papír felhasználása az körülbelül 3-4 alkalommal történhet meg, viszont a kenderből készült papír az akár 8-szor is újrahasznosítható. Ez így van. Ez teljes mértékben így van. Annak köszönhető, hogy a kenderben található cellulóz anyag, az sokkal erősebb és trapabíróbb, mint a fáé. A fában nem található annyi, illetve kevesebb lignin is található benne. Ugye a lignint el kell távolítani a papírgyártás folyamán. A fában sokkal több lignin található, mint a kenderben. Aha. Ezáltal van az, hogy nem kell például nem kell annyiszor fehérítened, tisztítanod, egy hidrogénperoxiddal is meg tudod oldani, és nem kell egy csomó vegyszer, mint a fánál. Ugye a fából készült papírokat rengeteget tisztítják, meg átmegy rengeteg vegyi kezelésen, mire te odáig eljutsz, hogy mondjuk egy nyomtatós papírod lesz belőle, a kendernél ez nincs. Feltételezem, hogy ez azt is jelenti, hogy az újrahasznosításnak az előállítás az olcsóbb. Igen. És környezetbarátabb. Így van. Elkezdted mondani, hogy ugye általában az emberek megállnak a magnál, meg a virágnál, mármint így felhasználás tekintve, hogy nehéz a többit. És akkor mondtad, hogy van a pozdorja rész, meg van a rost, és akkor ezeket hogy dolgozzák fel, illetve mire lehet használni? Az van, hogy ez a rost és a pozdorja, ez nagyon össze van tapadva. Ezt most ugye említettem, hogy láttunk már kombányt leégni, pontosan azért, mert annyira nehezen tudod elszakítani ezt a növényt, és akkor innen jön a kihívás úgymond ebben a történetben, hogy hogyan tudod tovább feldolgozni, ugyanis már nem csak az aratás, de már a feldolgozásnál is ugyanúgy megakasztja a gépeket. Kétféle irányba lehet elindulni. Kézi kasza. Az, nagyon jó, 10 hektára. Szóval, amikor a kender szkórójának a feldolgozásáról beszélünk, akkor ugye vagy ledarálod az egészet, és ez a papíripar, meg ez a pellet, mi az egyik könnyebbik részt vállaltuk, viszont van a másik része, ez amikor külön kell választanod ugye a külső rostot a belső fás résztől. Na most ez úgy történik, hogy ez egy ilyen roppantás, egy dekortikáláson megy keresztül, ez két henger közé bemegy, és az kiroppantja igazából a belsejét, és marad a külső rostod. Viszont ezt is még előtte áztatnod kell, hogy leváljon a rost róla, szóval hogy ezért bonyolult, meg sok tényező is a folyamat, mire te jutsz odáig, hogy mondjuk lesz pozdorjád, meg lesz rostod. És akkor most egy kicsit kitérnék akkor a ruhaiparra, mert a rostnak ugye Magyarország harmadik legnagyobb kendertermesztő nemzet volt. Annó az 1960-as évek előtt mi több mint 50 ezer hektáron termesztettünk, és mi adtuk a világon a harmadik legnagyobb textilipari termékeket, itt zsák, kötél, kötöző anyagok leginkább. Ez a 60-as évekig? Hát ilyen 80-as évekig, igen. A 60-as évekig volt ekkora területen, de egyébként a gyártás az ment tovább is még egy picit. Akkor én nekem valami nem stimmel a tudásomban. Tehát arról van szó, hogy az ENSZ betiltotta, de akkor mégiscsak a 80-as évekig lehetett. De akkor Magyarországon is lehetett. Szóval, csak akkor miért nem, vagy miért hagytuk azt abba? Magyarországon alapvetően le sem állt a kendertermesztés. Csak visszaszorult. Egy nagyon pici területre. Sőt, 2012-ben, ha jól emlékszem, de miért? És ezzel majd megcáfolnak. Mert hogy össze lett mosva a kábítószerrel. Aha. Meg eleve a másik az iparosodás. És akkor itt kitárnék arra, hogy akkor miért nem használ mindenki kendert. Az iparosodás következtében minél több ember van, annál nagyobb tömegben kell legyártani, annál gyorsabban, annál olcsóbban alapanyagot, ugye, meg terméket. Na most a kender ez nem tudta felvenni a versenyt például a textiliparban a műszállal, vagy a műanyag alapú ruházattal. Se a gyapottal. A gyapottal azért nem tudta felvenni a versenyt, mert gyapotot még mindig sokkal könnyebb volt kint Dél-Amerikában, meg egyéb helyeken ugye előállítani, rohadt sok vizet igényel, de ott van is víz például. Az van, hogy a kender az nem az a növény, meg nem az a feldolgozás, amit te nagyon gyorsan meg tudnál úgymond csinálni. Vannak már erre, most már elkezdenek kifejlődni olyan technológiák, ami tényleg fel tudja venni majd a versenyt, de árban még mindig nem. Szóval sokkal több lépcsőn megyek keresztül, amire a kender learatott szántóföldtől eljutunk odáig, hogy egy póló, vagy egy cipő, a cipőm is kenderből van egyébként. Ezt komolyan mondod? Igen. Újrahasznosított műanyag és kendertextil. Kendertextil a borítás, és a talpa pedig újrahasznosított műanyag. És az alsóan drágod?
Az otthon marad, de van minden, nadrágpóló, minden, mindenem van. Persze. És ezeket honnét szerezted be? Európából. Európában több gyártó is van. A leginkább Románia egyébként, Románia élen jár egyébként, képzeljétek el, több mint 5000 hektáron termesztettek tavaly, idén még körülbelül 2-300 hektáron. Szóval azért a lépték a különbség. Persze ott vannak holland befektetők, akik oda vitték le a gyárat, az olcsó munkaerő, az olcsó föld, meg egyebek miatt. Tök jó Románia elvinni, csak hát holland a cég alapvetően. Figyelj, csak azon tűnődöm, hogy ahhoz, hogy ezt a kendert ilyen minőségben és mennyiségben megdolgozzátok, ahhoz egy nagyon komoly ipari parkra van szükség, illetőleg eszköztárra. Ezek több milliós tétert teszem föl. Tehát ti úgy vágtatok bele egy olyan vállalkozásba, hogy irtozatos pénzt belefektettetek, annak dacára, hogy fogalmatok sem volt, hogy ebből mennyi pénz lehet kivenni. Ez aztán tényleg úgy fest. Mi igazából csak annyi, hogy ez tényleg úgy fest, hogy ez egy szerelem projekt. Az mindenkinek, aki ebbe belevág, meg akit most ismersz Magyarországon kenderest, ő mind kizárólag kvázi a szerelem projekt miatt csinálja. Ez egy hivatás valahol, valamilyen szinten. Tud még teljes mértékben rentábilis lenni. Vannak páran, akiknek már itt sikerült, meg piacra léptek, meg tök jó, de ők sem dolgozzák fel teljes mértékben a kendert, mert akkor tud rentábilis lenni egyébként, ha a tetejétől az alján mindent eladsz, meg mindenből terméket állítasz elő, csak hát ez hiányzik, az a technológia, meg az a gyár, az az épület, az a feldolgozóipar, ami azt mondja, hogy hozd ide a kendert, feldolgozom, és akkor ebből lesz valami. Kint már erre van egyébként ráció, meg látunk rá nagyon komoly fejlődést, meg utat, hogy ezt így elkezdik kitaposni. Itthon hát ez teljesen. De mennyiből került nektek ez a föld, illetve az egész körül? Nem szeretnék erről beszélni. De mondom, több 10 milliós nagyságra, nem? Annyi nincs. 10 millió alatt van. Tényleg? Igen. A föld megvételével egyetemben, illetve az nem úgy több 10 milliós, de ez a föld ez nem csak erre van, szóval hogy én ugye mondtam is, hogy egyrészt kendert nem vethetsz minden évben ugyanoda, kizsigereli a talajt. Minden évben ugyanarra a szántóföldre, ugyanazt a kultúrát nem termesztheted alapvetően. Ez már törvény is tiltja, szóval hogy minimum egy kettes vetésváltás kell, más időképpen már mondjuk gabonát kell, mi is jövő évben szálastakarmányt fogunk előállítani, és majd, de lesz egy kis rész, egy olyan 3-5000 négyzetméter, ahol kendert fogok ugyanúgy termeszteni. Mi jövő évben a vetőmagot próbáljuk meg, a hazai vetőmag nemesítőkkel megpróbálunk vetőmagot tovább szaporítani. Idén az, amit mi belefektettünk pénzt, időt, energiát, azt tudjuk, hogy majd ilyen 3-5-10 év múlva fogja visszahozni, mert az vagy úttörőnek kell lenned. Nem mondhatom azt, hogy szóval nincs rá lehetőségem arra, hogy én itthon most azt mondjam, hogy csak azért termesztek kendert, mert már megvan az apparátus, és csak beadom oda, amit nagyon sok gazda vár tőlünk, ugye, hogy mikor tudom azt mondani, hogy ennyiért meg ennyiért vásárolom fel a kendert. Pont ezen dolgozunk nagyon sokan, hogy ne csak a virág meg a magot lehessen felvásároltatni, erre van felvásárló szerencsére Magyarországon, hanem a kóróra is lehessen azt mondani. Csak hát ez hiányzik az ipar, amit te mondasz. Most megpróbáljuk, egyébként a mi tervünk az jelenleg az, hogy a meglévő gépezetekbe próbáljuk beilleszteni, aminek nem nagyon örülnek. Szóval hogy addig, akik mondjuk falapú papírral foglalkoztak eddig csomagolóipar, az szeretné, meg ki szeretné próbálni, de úckodnak tőle. Pont ezért, mert hogy nem olyan, mint egy fa. Szóval hogy ez beszorulhat, megakadhat, és mondjuk egy egész gyártósort tönkre tehet. Jézusom, akkor ebben van rizikó. Van. De ez a szép. Nem? És akkor, ha jól értettem, igazából Magyarországnak a kender világában való státusza egy igazából excepcionálisan magas státusz volt még mondjuk 70 évvel ezelőtt, vagy akár még annyira se meg kell most visszamenni. Is. Meg most is, szóval az van, hogy a magyar vetőmagok azok világhírűek. Azért ha elmész külföldre és megkérdezel egy kenderrel foglalkozót, hogy ismeri a Kompoltit, és akkor ez most szerintem ez Magyarországnak a büszkeségének kellene lennie. 1954-ben jegyeztette be Bócsa Iván ezt a fajtát, 1954 óta. Ő nemesítette a Fleischmann az F1 féle kenderbe, az Fleischmann Rudolf volt az F1 kendernek a kitalálója, az volt az első nemesített fajta, de nem lett azt hiszem államilag elismerve, hanem rá a következő nem tudom hány évben, 1954-ben, nem tudom hány évre volt az F1 kender után, az F1 variánsa volt a Kompoti, az F1-ből nemesítették tovább, és 1954-ben állami elismerésben részesült ez. Ez 1954 óta most már a világ minden táján termesztenek Kompoltit, mert annyira ellenálló, annyira magasra nő, olyan hozamot ad, olyan THC anyag,
hatóanyagot tudtak lentartani. Mert ugye nem arról van szó, hogy azért lett ennek ekkora ismertsége, mert hogy olyan fantasztikus THC tartalma van. Most egy kicsit ki is térnék erre, hogy ugye beszélünk itt ipari, rekreációs gyógyászat, itt már nagyon sok minden elhozott, csak egy kicsit a fejekbe megpróbálok tisztaságot rakni. Szóval, hogy mi felhasználási módban különböztetünk meg kendert, ugye miben használod fel, ipari felhasználásra, gyógyászati felhasználásra, vagy rekreációs felhasználásra. De maga a növény, az egy dologról beszélünk, ez a cannabis sativa. Ugye régebben ment egy ilyen dolog, hogy cannabis sativa, cannabis indica, cannabis ruderalis. Ugye ez a három fajta kendert törzset próbáltuk megkülönböztetni. Most elméletileg a biológusok abban jöttek ki, és akkor majd megcáfolnak kommentben majd a nemesítő kollégák, akik majd fogják ezt nézni, hogy most már úgy néz ki, hogy cannabis sativa és variánsai vannak. Azaz van egy növényem, az minden cannabis nemzetség az a cannabis sativába tartozik, és annak vannak variánsai. Indica variáns, cannabis sativa variáns sativa, cannabis sativa variáns indica, cannabis sativa variáns spontanea. Elméletileg. Ezt azért mondom, hogy én nem vagyok biológus, de alapvetően háromféle különböztetünk meg. Ugye a sativa az, amiről beszélünk, ez mind kender. Ezt a szót használja rá a magyar. Szerencsére a külföldinél van, megkülönböztetik fel, úgy felhasználási módban, hogy teljesen más nem van. Van a hemp, meg van a cannabis. És akkor a hemp, azt tudják, hogy az ipari felhasználásra van, a cannabis pedig gyógyászati rekreációs cél. De igazából maga a növény, az ugyanarról beszélünk, itt hatóanyaggal játszunk alapvetően, hogy amit említettél a bevezetőben, ez a tetrahidrokannabidiol, ez egy fitokannabinoid ugye a növényben, millió fitokannabid található meg benne, CBG, HHC-től kezdve. Azok mire jók és mik ezek? Mind más receptort kapcsol be az agyban. Ugye ezek az endokannabinoid rendszert nyitják meg a szervezetedben, és mind más-más dologért felel. Tehát lehet, hogy az egyik több éhesebb leszek, a másiktól álmosabb. Így van. Szóval mind egyfajta ingert kezd el stimulálni, úgymond a szervezetedben. Kapcsolódik az endokannabinoid rendszer, ezért nevezték el fitokannabinoidoknak szerencsére őket. És akkor mi egyedül kivettük ezt, hogy a THC a rossz. Na most van egy új őrület, amiről még szerintem nem nagyon hallottatok, mert szerintem a nézők se, ez a HHC, ez a hexahidrokannabidiol, és most THC helyett a HHC-t hozzák fel, mert ugyanúgy tud talán bódultságot okozni. Elméletileg nem, de én meg már láttam, hogy igen. Szóval hogy voltunk kint Bécsben a Kultiván, és ott azt láttam, hogy volt, aki HHC-nál, ugyanúgy tudta. Szóval hogy itt meg megint a szervezet játszik veled. Bocsáss meg, honnan tudod azt, hogy tudja, hogy HHC okozza ezt a dolgot? Fogalmam sincs, és hogy őszinte legyek, nem is nagyon érdekel valójában, mert ezt meghagynám azoknak az embereknek, akik ehhez sokkal jobban értenek. Én megmaradok az ipari részénél. Nagyjából van azért rálátásom, meg van némi fogalmam róla, de tényleg azt tudom mondani, hogy vannak erre sokkal szakosodottabb emberek. Nekem még annyi kérdésem lenne így a típusokkal kapcsolatban, hogy említetted, hogy akkor végül is egyre tudjuk egy fő törzsre vagy nemzetségre redukálni. Azt hiszem nemzetségre. Nemzetségre, és akkor indica, sativa. És spontanea. Spontanea. Vagy ruderalis. De hogy például véletlenül betévedtem Hollandiába boltokba, és ott például a hibridet is lehetett kapni, az mi? Hát ez egy nagyon jó kérdés. Erre szintén nem fogok tudni neked válaszolni, mert csak halvány sejtésem van, és nem szeretnék hülyeséget mondani. De én úgy tudom, hogy a hibridek, és mondom, majd úgyis megint kijavítanak, az sativa és indikának a keveredése, vagy olyan nemzetségekkel, vagy olyan különböző fajták keveredéseből adódik, amit tovább nemesíteni már, vagy tovább magot visszafogni, azt hiszem nem tudnak. De ezt mondom, ez nekem ilyen szürke köd most egyenlőre még. Említetted ezt a, nem tudtam sajnos megjegyezni a nevét, sorry, annak a különleges Magyarországon az 50-es években. Kompolti. Micsoda? Kompolti. Kompolti? Kompolti, igen. Szóval van ez a típus, azt mondják, hogy abban az időben akkor ez egy nagyon tuti cucc volt. Milyen THC tartalma volt? Azt hiszem, ott is tudták még tartani 0,2-0,3-at. Ez kell ahhoz, hogy iparinak minősítsék. Így van. Ez kell ahhoz igazából, hogy te itthon legálisan tud termeszteni. Ugye onnantól beszélünk elméletileg kábítószerről, és a magyar törvény is így szól, hogy minden olyan ágvégződéstől, levéltől mentes virágzat, aminek a THC hatóanyag tartalma 0,2 felett van, ez kábítószernek minősül, amúgy 0,2 alatt is, csak ott engedély szükséges ahhoz, hogy te mondjuk tárolt, szállítsd, meg átadd olyan engedély
engedéllyel rendelkező személynek, aki ezt tovább fel tudja dolgozni. Ugye Magyarországon tilos bármi nemű virágzattal foglalkozni. Ezt itthon nem is lehet kivonatolni. Ugye beszéltünk a CBD olajról, ami most egy hatalmas hype övezi. Alapvetően azt gondolom, hogy ez egy kicsit túlment most már egy másik irányba, vagyis egy annyira mindenki ebből akart meggazdagodni, hogy annyira telített lett a piac, hogyha most valaki szeretne belekezdeni a kender termesztésbe, én azt tudom javasolni, de majd úgyis megtapasztalja magát, hogy ez a piac telített, mert hogy amúgy itthon nem lehet ugye kivonatolni, kiviszik külföldre, és mint termék hozzák vissza. Mi volt még a kérdés? Mire jó a CDB? CBD. CBD, bocsánat. Az cannabidiolnak hívják, alapvetően ez is egy olyan receptor, meg olyan, úgy kapcsolódik az endokannabinoid rendszeredhez, ami igazából a stressz, a fájdalomérzet, fájdalom csillapításra is használják, illetve maga a nyugalom előállítása. Nem okoz eufóriát, mint a tetrahidrokannabidiol. A CBD inkább egy olyan más receptorokat nyit meg, ami úgymond nem befolyásolja úgymond a működésedet, vezethetsz közben mellette, bármit csinálsz, csak egyfajta megnyugvást okoz. Stresszoldó. Stresszoldó, így van. Alapvetően viszont mindig szoktuk mondani, hogy ugye találtuk CBD olaj, meg ilyen olaj, olyan olaj, mi mindig azt gondoljuk, hogy a full spektrum a legideálisabb. Azaz? Benne van a THC is. Viszont határértéken belül 0,2% THC, mert az összes fitokannabinoid egyszerre tud érvényesülni. És ennek együttesen kell hatnia. Nem vonhatod ki, izolálják mostanában a CBD-t, ezt kristályosítják, vagy alkohollal kivonják belőle, meg egyéb dolgokat csinálnak vele, hogy aztán olaj képződjön. Ugye vagy kókuszolaj, vagy saját kender magjának az olajába szokták visszahigítani, és akkor ezzel. De a CBD egyedül magában nem tud használni, vagy nem tud olyan jótékony hatást kifejteni. Most már egy csomó budapesti kisközértben is lehet mindenféle csokoládét, meg nyalókát kapni, amiben rá van írva, hogy CBD. Ezért mondom, hogy ez egy hype lett, ez egy divat lett most. De az is rá van írva talán, hogy még sosem vásároltam ilyet, hogy mit tudom, hány százalék CBD-t tartalmaz. Mire kell figyelni, hogy ahhoz, hogy tényleg bármiféle hatásom legyen, kicsit megnyugodjak, akkor kell lehet... Ezt milligramba mondanám, inkább ez is egy ilyen kicsit ilyen marketing cucc, hogy most hány százalékos egy olaj, ez attól függ, hogy hány százalékba higítják fel, vagy hány százalékot adsz hozzá, de itt milligramokról beszélünk. Uh-huh. Hát én azt, mi mindig, vagy én legalábbis mindig azt szoktam mondani, hogy ugye jó magam amúgy nem foglalkozok virágzattal, én pont a növény uh-huh. többi részét próbálom propagálni, mert azt gondolom, hogy vannak erre megfelelő szakik, akik ezt sokkal jobban tudják nálam. De mi mindig azt szoktuk mondani, hogy a fokozatosság elvét kellene követni. Ez mind megelőzésre is jó a CBD alapvetően, meg már célirányosan használva is. Szóval hogy az orvostudomány most már ugye ott tart, hogy PTSD, epilepsziától kezdve daganatos megbetegedéseken át nagyon sok olyan jótékony hatást tudott kifejteni most már a elismerve az orvostudomány által, hogy a THC-val együtt kell érvényesülnie, de ott is a fokozatosság elvét szokták ugye követni. Mindig, ha CBD olajat vásárolsz, a full spektrum, csak ezt tudom ajánlani tényleg, senki ne próbálja meg izolációt venni, mert ez egy átverés, hogy napi egy csepp, ha érzed a hatást, mondjuk stresszes vagy, mert minden nap a munkád miatt, a stb. Miatt te azt gondolod, hogy fú, nagyon felbasztak a nap végén, egy cseppet becsepegtetsz, és ha nem érzed a jótékony hatását, az van, hogy minden emberi szervezet más és más. És akkor itt nem lehet egy ilyen egységet kimondani, hogy na most neked ennyit kell beszedni, mert ettől jó lesz. Ezt te tudod, hogy milyen a szervezeted, hogy van felkészülve, milyen egészségügyi állapotban vagy, milyen mentális állapotban vagy. Szóval nagyon sok komplex ez a dolog ahhoz, hogy én azt tudjam mondani, hogy most ebből ennyit szedjél be. Magyarországon remélem, és ha jól tudom, akkor vannak már orvosok, akik ezt egyébként előszeretettel írják fel, persze nem merik, mert azért ott is azért megy ez a magyar közbeszéd, amit így tudjuk, hogy milyen a magyar közbeszéd, hogy kimondod, hogy kender és te azonnal kábítószeres drogos vagy, ami amúgy nem igaz, és ez egy bárki meg tudná ezt így cáfolni, csak azért a magyar közöröt az itt leredukálódott, és elfelejtettem, hogy miről kezdtem el. Jó, de engem az jutott eszembe, hogy például a nyugat-európai orvostudományban is mennyire hülyén veszi ki magát az, hogy föl van írva, mit tudom én, aspirin, vegyél be 3x1-et. Tehát, hogy... De van ilyen gyógyszer, van a Sativex. Ez Európában egy teljesen legális cannabis alapú gyógyszerkészítmény. Ezt
receptre fel lehet írni. Magyarországon is? Vagy csak Magyarországon is, csak baromi drága, meg nem írja fel neked inkább az orvos. Mert nincs rálátása. Van azért most egyre több orvos kezdi már ezt egyébként így fel is írogatni, ha minden jó, mert én nem tudok konkrét esetről, csak én is a hallomást tudom elmondani, vagy amit az ágazaton belül hallunk, hogy van már erre irányosság, de a Sativexnek azt hiszem, hogy akinek célirányosan felírja ezt az orvos, ez mondjuk epilepsziában szenved. Ha felírja ezt a Sativexet, akkor ott az egy olyan készítmény, amit már a doktor előre tud, hogy ez ennyi milligrammot tartalmaz, ez a szervezetedre ilyen hatással van, így tud segíteni, és ebből ennyit meg ennyit kell bevenni. De te, ha bemész a boltba és levesz egy CBD olajat, hát ez nem az orvos adta neked, hanem az eladó adja oda neked. Az eladó nem egy orvos, akinek végzettsége van ez, aki ténylegesen olyan szaktudást tudjon neked átadni. Innentől kezdve azért szoktuk mondani, hogy a fokozatosság elve gyanánt próbálják ki az emberek, mert akkor fogod tudni megtapasztalni egy súlyos betegnél, azért ez másképp megy, ugyanúgy, mint ahogy felírja az antibiotikumot, stb. Ugyanúgy fel tudja érni a Sativexet. Az utolsó tudomásom, és ez egy évvel ezelőtt információ, egy ilyen Sativex egy hónapra 200-300 000 forint. Wow. Azért ezt nem mindenki tudja ezt. És nincs TB által támogatva, esélytelen, hogy ez bármikor is TB által legyen támogatva, ezt neked ki kell perkálni. De ha beteg vagy, akkor ha nincs más gyógymód, akkor viszont marad ez, de akkor meg a gatyád is rámegy. Nézd, én azt olvasom, hogy a nemesítéssel létrehozott ipari fajták könnyen visszavadulnak, így a THC tartalmuk meghaladja a megengedett szintet, komoly problémát okozva ezzel a jó szándékú termelőnek. Volt-e olyan eseted, amikor te termesztettél kendert, és kiderült az egyikről, hogy hú, ez tényleg lett THC-vel. Nem, de van olyan ismerősem, akinál igen, fentebb csúszott, sőt, vetőmag nemesítésnél és is előfordul. És ilyenkor jön a yard, és akkor lekapcsolják őket, vagy mi történik? Hát ez úgy működik egyébként, ha maga a magyarországi ellenőrzés, hogy én területalapú támogatást is felvettem erre, innentől kezdve már ugye bejelentés köteles vagyok. Alapvetően ugye beszéltük is, hogy te engedély meg bejelentés nélkül is legálisan termesztetsz otthon ipari kendert. De ha te ebből már mondjuk én mint mezőgazdász, én őstermelő vagyok jelen pillanatban, én területalapú támogatást is adtam be rá, SAPS plusz zöldítést, ez azt jelenti, hogy egyébként az Európai Unió ezt már elfogadja, mint támogatandó növény alapvetően, és amikor ezt bejelented, akkor kétszer vesznek mintát, alapvetően a szántóföld több részéből, és ebből átlagot vonnak. Szóval, hogy neked nem az, ha az egyik növényed meg is haladja, mert aha, van ilyen, ugye nem tudod teljesen belőni, mert ez nem egy mesterséges dolog, itt a természetről beszélünk. Azért vesznek több pontból is több mintát, mert ennek az átlagát számolva fogják neked megmondani, hogy ez most amúgy a teljes érték benne van a határérték alatt. Ha nem, meg van olyan, hogy fentebb csúszott, akkor ez sajnos bírói, meg egyéb jogi következményekkel jár. Sajnos... De mit tudsz ilyenkor csinálni? Tehát érted, ez elkerülhetetlen. Hát imádkozol. Tehát akkor ennek megvan a veszélye az, hogy egyszer csak csöngetnek hozzád, és azt mondod, ho-ho, jön akám. Ez így nem lesz jó. Hát azért ez nem teljesen így van, meg azért tudják, hogy a tábláknak, például a szántóföldi tábláknak a széléről x méteren belül veszem le, mert ugye a keresztbeporzás, amiről beszéltünk, ugye a spontanea vagy ruderalis más néven, ez a vadon növő kender, vagy az elvadult kender más néven, ez az, amit az árokparton, a patakparton, itthon Magyarországon tele van egyébként ilyen elvadult kenderekkel, ott ugye az van, hogy ugye a hatóanyag az már nincs szabályozott, évről évre elkorcsosul, évről évre egy olyan dolgot vesz fel, sőt egyébként ugye más növények is keresztbe tudják porozni, nem csak a kender a kendert, hanem van más növény is, ami szintén. És akkor ez a végén egy ilyen furcsa, nem ez a gyönyörű, mint amint az én szántóföldemen volt, kendert fogsz látni, hanem ilyen csúcsos, ágas, kicsit ilyen, kicsit olyan, kicsit amolyan, és ez keresztbe tudja ugye porozni neked a tábla szélét, de mondjuk a közepében már nem biztos. Például a vetőmag termesztésnél van egy ilyen szabály a nemesítés folyamán, amikor te vetőmagot termesztesz, akkor különböző szaporítási fokozatok vannak, szuperelit, elit, F1, F2, és akkor ha te szuperelitet vagy elit magot termesztesz, ezek azok a magok, amiket csak a nemesítők foglalkozhatnak vele. 2 kilométeres közvetből ki kell szedned az összes létező elvadult kendert. Wow. Mert már egy is be tud porozni, és egy is bele tud szólni. Én nekem vagyok abban a szerencsés helyzetben, és akkor itt jön a képbe az, hogy én miért nem foglalkozok virágzattal, pont ezért a sok hülyeség miatt. És mi nem is arattunk virágzatot, mi alapvetően takarmánynak adjuk az állatainknak ezt, amennyit le tudtunk belőle aratni, de a többi részét azt viszont nem hasznosítjuk pont azért, mert nincs engedélyem hozzá, meg nem akarok ezzel a mizériával foglalkozni, meg a laborokkal, meg az egyéb ilyen olyan dolgok. De nektek, hogyha én oda megyek a termőföldhöz és megnézem, hogy milyen növényeitek vannak, akkor hihetném azt, hogy ez egy olyan termőföld, ahol THC tartalmú. Ez, hogy hihetni, ez ugyanúgy néz ki. És akkor nincs az a probléma, hogy valaki egy
tinédzserként azt gondolja, hogy hoho, itt van egy ilyen jó kis föld. És erre van egy nagyon jó sztori. Oda mennek, és hogy le akarja karatni a helyetet. Még ezzel a civil szervezettel volt egy ilyen 1000 négyzetméterünk. Szintén egy ilyen eldugott erdős részen voltunk, ott termesztettünk. Az első sztori az az volt vele, hogy láttunk rendőrautókat ott a szántó, vagy a szántó mellett így mászkálni az erdőben. Nagyon lassan, senki nem volt a környéken. Ez egy nem lakott terület volt. Egy erdő közepében termesztettünk kendert. Hát mindenki azt hihette, hogy ez az. És jöttek szépen a rendőrautók, minden. És amikor már akkora volt a növény, hogy én, mert azt is szoktuk ugye mindig mondani, hogy nem kötelező, de érdemes szólni a helyi rendőrkapitánynak, a falugazdásznak, az egyebeknek, hogy azért tudjanak róla. És amikor már akkora volt a növény, hogy ebből kivehető volt, hogy ez micsoda lesz, akkor felhívtam a rendőrkapitányt, és akkor mondtam neki, hogy jó napot, biztos úr, ez meg ez vagyok, ezen meg ezt a vetőmagot ültettük el, ez a fémzárjegy, ki is nyomtattuk, kiraktuk a szántóföld mellé is, kijöttek a rendőrök, így megnézték, így megszagolták, és azt mondták, hogy jó. És mondták, hogy leállítják akkor a nyomozást. Szóval, hogy azért a magyar rendőrök sincsenek tisztában vele. Ha te bebizonyítod, hogy ez fémzárolt betűmag volt, meg stb. Volt, akkor persze, ő honnan tudhatná, nem biológus ő sem, meg azt laborban tudják csak kimutatni. De szóval, ilyen fiatalok nem akarják megdésbálni? És azt akartam mondani, hogy ugyanezt történt, már nőtt a kenderünk, és egyszer csak azt vettük észre, hogy így megállnak ilyen leszakadt Opel Corzával, és kiszáll belőle 4 suhanc, és így levágdostok belőle, és elvitték. És akkor mondtuk, hogy megutána volt egy olyan is, hogy megálltak ott a háznál. De nem lett akkor nagyon, nem voltak akkor nagyon beállva valószínűleg tőle. Nem, hiszen megálltak, és akkor így látszott, hogy ilyen nagyon romlott arcú fiatal úri emberek voltak, és akkor csak annyit kérdeztek, így lehúzták az ablakot, az egyik így feküdt hátra, és akkor kérdezte, hogy félnős rád, nincs kis fájdalom, csak a bidótok. Úgyhogy adtunk nekik Advil Ultrát, és akkor így mentek utána a dolgukra, mert mondtuk, hogy igazából hát most ezt elszívhatod nyugodtan, az egész szántót is elszívhatod, akkor sem fog történni semmit, csak az oxigén hiány miatt fogsz betépni alapvetően, de hogy ez nem arra való. Mit kell tudni a THC tartalmú cuccokról? Mit gondolsz a orvosi felhasználásáról? Most már némileg érintettük, de éppen talán tegnap vagy tegnap előtt olvastam azt a hírt, hogy a németek is kezdik bevezetni, hogy az orvosi felhasználást azt engedélyezni fogják. Sőt, most már Európában több hőt. Cseheknél is, és többi. Spanyoloknál még... például már elég előre haladott a történet, Portugáliában szintén elég előre haladott a történet. Én ezzel úgy vagyok, hogy én jó magam nem javaslom, sőt, én azt gondolom, én Záher Gáborral értek egyet alapvetően, hogy Magyarország nincs felkészülve egy legalizációra, és nem is lesz. Egy olyan társadalom, ami az alkohol mámorban úszik, és egyszerűen nem tud ebből kiszakadulni, arra még egy ilyen terhet rárakni, azt gondolom, hogy nem. Viszont az én személyes véleményem, hogy dekriminalizálni kellene ezt a dolgot, és a gyógyászati felhasználását meg főleg legalizálni, a gyógyászati részét, az, hogy ez fel lehessen írni, ez tényleg bekerüljön TB támogatásra, tényleg azt lehessen mondani, hogy egy olyan másik természetes alternatívát tudsz mutatni az embereknek, ami nem a következő vegyi anyag, amit a szervezetedbe juttatsz, hanem egyfajta nem is homeopátiás, de hogy egyfajta természet közelibb gyógyhatású készítménye tudod segíteni önmagadat. A THC-ról alapvetően nekem a személyes véleményem az hogy mindennek van kultúrája, csak meg kell teremteni. Ha nincs megteremtve kultúra közé, akkor onnantól kezdve azt gondolom, hogy ez egyenlőre semmi, és itthon nem is lesz alapvetően. Én ezt látom jelenleg legalábbis, és azt gondolom, hogy nem is kellene, és nem is szabad, alapvetően meg nem mindenkinek való ez. Szóval, hogy én őszinte leszek, én fiatalkoromban kipróbáltam, én azt gondolom, hogy nekem sem való ez az egész történet, de nem tudom azt mondani, hogy ez ne segíthetne másoknak. Szóval, hogy én nem akadályoznám meg mások gyógyulásának a segítségét, és akkor itt hány olyan felvételt lehet látni, tudod, hogy egy Parkinson koros pontosan elszív egy jointot, és onnantól kezdve a remegés ez 90%-os. Pontosan. Nekem van egy olyan ismerősem, akinek még az évvel is meggyűlt a baja, őnek olyan súlyos betegsége van, hogy ő sajnos feketén a fekete piacról szerzi be, mert nincs más olyan gyógymódja, és emiatt egyébként már egyszer el is kapták, a TASZ segített nekik ebből a szempontból. Azt tudom, hogy mai napig ő neki ezt fogyasztania kell, mai napig ő csak ezben látja, csak ez a gyógymódja van rá. Én nem szakítanám meg ezektől az emberektől ezt a fajta gyógymódot, de az, hogy rekreációs célból fogyaszt itthon, abban viszont meg sajnos én nem értek egyet. Egyet értek veled, és amikor Dr. Záher itt volt, akkor ő azt mondta, hogy igazából ő azért
hívja fel arra a figyelmet előszeretettel, hogy semmiféle kábítószert ne fogyasszon senki, mert hogy nem lehet predikálni azoknak az egyénre vonatkoztatott hatását, ami nyilvánvalóan igaz. Viszont most onnantól, tehát hogy mondjam, itt kicsit a mérleg nyelve szerintem borul, és most nyilván nem ellened beszélek, hiszen te nem mondtál ennek ellenkezőt, de hogy onnantól kezdve, hogy mondjuk egy bármelyik ország miniszterelnöke kijelenti, hogy a pálinka mondjuk élelmiszer és nemzeti alap. Kincs, ami szerintem alapélelmiszer. Rendben van, igen, alapélelmiszer, de hogy ha számításba vesszük mondjuk az alkoholnak, különösen a szesznek, az égetett kemény szesznek a hatásait, vagy mondjuk a pozitív élettani hatásait, és mondjuk akár vagy a magas THC tartalmú marihuánának az élettani hatásait, akkor ugye egy eléggé különböző kimutatást kapunk. Szóval, hogy illetve az alkoholnál sem tudod azért megmondani, lehet, hogy mondjuk kémiailag esetleg egyszerűbb az egész, de azért ezek pszichológiai gondok. Szóval, hogy nem véletlen az, hogy ennyi alkoholista van itt. Szóval, hogy én azt gondolom, hogy rendben van nyilván legalizálni, biztos, hogy rossz ötlet lenne, hiszen a sörrel sem tudunk így társadalmi szinten elég jól bánni, mert hogy ittosan vezetünk meg. Ezért mondtam a kultúrát, hogy az alkoholfogyasztásnak sincs itthon kultúrája már. Már nem olyan a kultúrája már, mint mondjuk régebben volt, ha volt is, mert szerintem volt alapvetően egy disznóvágás, vagy egy akárminél, hogy akkor pálinkáztak az emberek, ugye. De hogy, szóval, hogy ugyanezt gondolom, hogy mi évtizedek óta ugye isszuk az alkoholt itthon Magyarországon, de nem fogyasztottunk magas THC anyagtartalmú kanabiszt. Na már most Jamaikában meg nem igazán fogyasztanak alkoholt, pedig érted, szóval, hogy ott is évek óta szívják a füvet, ott is évekre visszamenőleg van kultúrája, elment az is szerintem egy olyan irányba, ami nem biztos, hogy épp a legmegfelelőbb, de mégis ki tudtak alakítani egy kultúrát közé, egy olyan közeget, egy olyan dolgot, ami nem billent át a bérleg másik nyelvére, és szerintem ugyanez a helyzet itthon nálunk is, hogy most ide bevezetni egy olyan dolgot, aminek még az előző dolog sem alakult ki úgy igazán, meg nem tudjuk kordában tartani, meg nem tudjuk jól használni, akkor egy ilyen dolgot meg főleg nem fogunk tudni jól használni. Igen, tehát hogy az abúzus nyilvánvalóan kerülni kell minden szubstanciával, és az abúzus a marihuánával kapcsolatban is, vagy a kenderrel kapcsolatban is, de hogy ha a de facto egyenleget nézzük, akkor egyszerűen a hatásmechanizmusok, meg az, hogy milyen terapeutikus potenciálja van a két, most ennek a két nagy csoportnak, amiről épp beszélünk, az ég és föld, és nyilvánvalóan a kender részére billen a méreg. Ez tehát, hogy abszolút, és én azt szeretném tőled megkérdezni, hogy a te tapasztalatod szerint, különösen abból kiindulva, hogy akár a 80-as évekig gyakorlatilag kender nagyhatalom volt Magyarország, hogy akkor mégis, mert biztos, hogy nem anyagi okai vannak, hiszen hogyha itt legalább dekriminalizálva lenne, és mondjuk sokkal könnyebb, meg sokkal egyenesebb útja lenne annak, hogy az ember kender termeszen, és ne adj Isten még de ugye tovább is az ipari kenderről beszélek, mondjuk a virágzatot is lehessen sokkal, tehát hogy egyáltalán lehessen legálisan feldolgozni, aratni, de termékeket elállítani belőle, és ne kelljen ahhoz egy baromi költséges és környezetszennyező infrastruktúrális hálózatot üzemeltetni, hogy bármilyen ilyen jellegű terméket is tudjál, hiszen ez a legjobb kihasználása a növénynek, meg így lehet a gazdákat arra, vagy lehetne, jó, másra is lehet, de hogy ez lenne szerintem a legeffektívebb. Akkor mégis, hogyha ez ilyen potens ez a növény még financiális szempontból is, akkor mi az oka a lobbinak, ami ellene szól? Szerintem a hazai lobby, mert ugye látjuk már, mi történik nyugaton, látjuk, mi történik keleten is, de keleten is vannak már olyan nyitások egyébként ebben az irányban, hál' Istennek lekopogom többé-kevésbé sikerrel, de hogy a hazai szempontból én sajnos azt gondolom, hogy mivel hogy a média és a közbeszéd az elvitte ezt egy olyan irányba, ugye mondtam, hogy a külföldinél külön szót használnak hemp, meg kanabiszt, ipari felhasználás, meg gyógyászati rekreációsra. Itthon nincs meg ez. Itthon ezt a szót, ezt tudja használni a jelen, vagy az éppen aktuális kormányon lévő
vagy az éppen aktuális kormányzat tudja használni sajnos olyan propagandára, amivel ő saját magát tudja előnybe helyezni. Ez bárki lehet hatalmon, ez az, aki éppen hatalmon van, ezt nagyon jól tudja használni. És ha ezt tudja, hogy nagyon jól tudja használni, és tud meg olyan tömegeket irányítani vagy vonzani ezzel, amivel a saját malmára hajtja a vizet, az sajnos egy darabig, szóval hogy én mai napig látom, ez a legborzalmasabb újságcikkek, híradó, stb. Vagy, hogy elkaptak valakit ennyit, meg ennyi, meg ennyivel. De milyen szavakat használnak? Hát eleve az, hogy még mai napig használjuk a vatkender kifejezést. Én most olvastam nemrég egy blik talán, vagy tök minden nem szoktam egyébként ilyeneket olvasni, csak elküldik nekem, amikor van benne valami kenderes dolog. Én ezt imádom egyébként, hogy bárki, amikor kenderes dolgot lát, azt küldje el nekem, mert imádom ezeket így szétcilálni. Egy csomó baromság terjed a neten, egy csomó hülyeség van a neten, és egyszerűen ezeket tisztázni kell, és Magyarországon még nagyobb katyvasz van a fejekben. Szóval, hogy amíg mi itthon nem tudunk se a médiában, se sehol különbséget tenni ezek között a felhasználási módok között, hanem egy szót használunk erre, addig sajnos ezt előszeretettel fogják használni a befolyásos körökben. Szóval, amíg azt tudom mondani, hogy a kender egy szitokszó, és Magyarországon a kender egy szitokszó, addig tök jól tudok tömeget vele irányítani. Ami azt gondolom, hogy nem egy jó dolog, szóval nem, én elhiszem, hogy ezzel egyfajta kontrollt kell tartani, úgymond, hogy ne menjen egy olyan irányba, hogy mi Rastafari ország leszünk, és akkor mindenki halálra tép, de könyörgöm, ha eljutnánk végre odáig, hogy normális kifejezéseket használunk, mind kormányzati, mind média szempontjából, akkor sokkal könnyebb lenne a mi feladatunk is, akik ipari kenderrel foglalkoznak. Mert én, ha elmondom bárkinek, hogy ipari kenderrel foglalkozok, csak a kendert hallja meg benne, mert azt hallja minden egyes nap. Én mondom, a Blik újság, a cikk, amit olvastam nem olyan rég, ezzel kezdődik, hogy 13 tő vadkendert találtak az embernél. Na bum, nálam a patakparton 300 darab van. Mikor jönnek ki? Tényleg, szóval hogy engem ez bosszant, hogy egyszerűen itt vérzik el több sebből, hogy senki nem is veszi a fáradtságot, hogy utána nézzen, mert elhiszi azt, hogy ebből csak ez az egy fajta. Engem meg az dühít fel, amikor azt hallom, hogy van egy ismerősöm, akinek a nagymamája az unokának a barátjára azt mondja, hogy na, tudom jól, hogy a szív, tehát drogos, de az nem baj, hogy az ő unokája az meg a saját hányásában fetreng az alkoholtól. Persze, ezért mondom, hogy ez, igen, sajnos ez is lesz. Sőt, egyébként az a durva, hogy én pont az idősebb korosztály, szóval én az elmúlt 6 évem alatt azt tapasztaltam meg, hogy ugye nagyon sok helyre járok előadást tartani, mind a hagyományőrzés, és akkor majd erről is szeretnék beszélni, nekem nagyon szívemhez közel áll a hagyományunk, a kultúránk, szóval ennek nem... Szóval van kultúrája itthon az ipari kendernek, sőt, nagyon mélyen gyökerező kultúrája van. Volt egyszer egy ember, szakálla volt kender, zsip-zsup kender, zsup, ha megázik, kidobjuk. Ezt akartam mondani, ugye? Itt még amikor az elején itt előkészülünk, akkor ugye a zsupot azt megemlítettük, hogy ugye a zsip-zsup, kender zsup, hát ezt mindenki ismer, ez egy gyerekmondókánk, hát milyen szép, mert hát igen, a zsup de azt hinnénk, hogy az a tető, nem a zsup? Nem, nagyon nem, ezt egy néprajz kutató ismerősem cáfolta meg, ugyanis a zsup, kérlek szépen, ugye úgy folytatjuk, hogy ha megázik, kidobjuk. A zsup az, amikor a kendert gerebenezik, az a gereben az egy ilyen fogas fésűs eszköz, amivel kifésülik úgymond a kendert, a maradék pozdorját is kiszedik a rost közül, akkor ebben a fogak között ott marad egyfajta kóc, egyfajta zsup. És ezt a nők, mivel régen nem volt intim betét, nem volt tampon, ezt képzeld el, hogy berakták a bugyogóba, és amikor megázott, akkor kidobták. És a zsip-zsup, kender-zsup, ha megázik, kidobjuk, az alapvetően erre asszociál. Egy tisztasági betét régi fajtája. Ez egy régi reklám, egy tampon régi reklámja. Egy régi tampon. Igen, hogy zsip-zsup, kender-zsup, ha megázik, kidobjuk. És ez nagyon brutál egyébként, hogy tényleg, ha most belegondolsz is abban, szóval, hogy a kendernek megint csak egy másik jó tulajdonsága, hogy nagyon jó nevszívó képességgel rendelkezik maga a rost, nagyon sok vizet képes felvenni, ugye? És pont ezt használták pontosan azért, mert úgy meg tudta szívni magát, hogy egyszerűen nem ázott át az alsó ruhanemű, hanem amikor megázott, akkor csak kidobták. Nekem annyi ilyen dolog van a kenderrel kapcsolatban is, és tényleg remélem, hogy azért ezek után, amiket eddig átbeszéltünk, csak van néhány olyan ember, aki rájön, hogy nem azért, mert hogy imádok betépni. Egyébként imádok betépni, de hogy most nem, tök nem erről van szó, hanem az, hogy a kender annyi pozitív dolog akkumuláló
entitása egyszerűen, és hogyha de tényleg, ha megnézed, hogy, hogy az őstörténettől kezdve, ugye, amit pofáztam az elején, hogy, hogy mínusz 12K-ból indulva, hogy mennyi mindenre használták mindig. És azért, nem tudom, szerintem nehezebben az bebizonyítani, hogy ez egész véletlen, tehát hogy, hogy használva volt ez, hogy ez a rengeteg tényleg fantasztikus tulajdonság és attribútum, meg ez a hatalmas potenciál, ami egy ilyen kompakt és fantáziadús növényben van, szerintem egyszerűen hiba ezt az egészet, és még egyszer, bocs, hogy ez a veszőparipám, és hogy ezen dolgok, csak azt hiszem, hogy ez a mai napig nincs elégszer adresszálva, pedig azért a legtöbben, vagy hát jó, lehet, hogy nem, de sokan már tudjuk, hogy, hogy ez egy önkényes mérvadó. Már bocs, már, hogy ezt a szót használom itt, de hogy, hogy amikor az alkohol az go, a kender meg no go, és meg tényleg az a fajtája, és ami, ami tulajdonképpen szűz, ha úgy veszed, hogy nekem meséltél a adásidőn kívül egy, egy tök jó tapasztalat, hogy, hogy milyen különböző munkafajtákat, meg kreatív felhasználását láttad ugye Bécsben. Na igen. Hogy elmondanál azt a pár példát, amit nekem is mondtál, mert ez is csak arra világított rá, hogy egyébként ez, egy, ez nem csak arról szól, hogy ledugod a földbe, aztán levágod, kurva nehéz levágni, de levágjátok, és akkor a virágot meg kidobod, vagy megeszik a vaddisznók, vagy ilyenek, hanem hogy ennek az egész vonzás körzete, azon kívül, hogy, hogy financiálisan is tök potens lehetne egy országnak a gazdaságában, a munkaerőnek a vonzásában is egy, egy szerintem egy komoly perspektíva lehetne. Nagyon, nagyon. Én amit tapasztaltam kint most Bécsen a kultivában, az egyik ilyen nagyon érdekes volt, az a fagyi. Az 100%-osan kenderből, kendermag tejből készült, hogy a tejalapú dolgot azt innen hozták, teljesen vegán. Ezt ízesítették kendermaglisztel, ezen volt CBD olaj, ebbe volt hántolt kendermag, pörkölt kendermag, mindenféle, amit el tudsz képzelni. Szóval, hogy ehhez is már egy rengeteg kiszolgálatség kell eleve, hogy te ezeket előállítsd, és nagyon sok munkáját teremt. A másik, amit ott mi észrevettünk, az, hogy volt egy ilyen szép nagy apparátus, és bongokat fújtak, üvegfújás, művészet. Szóval, hogy eleve olyan embereknek tudsz még az üvegfújás, hát tudjuk-e, hogy létezik-e még egyáltalán az üvegfújás, vagy csak ipari körülmények között, vagy maga ez a kézműves termék előállítása. Itt bongokat, pipákat, egyebeket csináltak, és annyira látványos volt, és fiatalok dolgoztak ott, és nem azért, mert be voltak tépve meg, stb., hanem egyfajta kreatív munkát adott nekik. Uh-huh. Szóval nem a, nem a gyár mellett kell robotolniuk, a különböző kis üvegkacsákat kell legyártani, hanem minden egyes termék más. Persze ez, ez sok tényezős, de hogy alapvetően és itt nem csak ez, hanem tényleg az van, hogy mind a hogyha ezt a növényt annyi mindenre felhasználunk, és akkor én kicsit visszatérek arra, amit mondtál, hogy, hogy én mindig úgy szoktam bemutatni, hogy a kender az egy nagy lufi. Az egy hatalmas nagy kört képzelj el, és oszd fel körülbelül 25 ezer részre. Apró kis pixeleket kapsz belőle. Ebből egyet válasz ki, ez a THC. Ez a rekreációs felhasználás, ez az, amit elszívod. És akkor most veszegessük ki egyesével, hogy mennyi minden, és mi ezzel vagyunk elfoglalva, ezzel az egy kis pixellel, és a kibaszott körömön belül pedig annyi minden szegmensen van, és akkor most szeretném egy kicsit felsorolni az ipari kendernek a kórójából mennyi mindent tudsz előállítani, és még mindig csak a kóróról beszélek, király. Semmi másról. A virág mag, az, az majd egy külön téma lesz, azt majd, ha előveszem a cuccokat, megmutatom, de a kóró. Ugye beszéltem arról a legelején a pellet. Ez a tüzelőanyag. Yeah. De van a brikett, ugye? Ez mind a kettőt tudod előállítani. Amit még darába elő tudsz állítani belőle, az a papír. Papíron belül mennyi minden jut eszedbe, ami papírból készül? A WC papírtól kezdve, az újságpapíron keresztül, a minden, amit ma Magyarországon, az egész világon papírból lehet előállítani, azt kenderből is elő tudod állítani. És akkor a kis pixelek szépen kezdenek így lebomlani, és rájössz arra, hogy, hogy a papír után biokompozit. Ugye szintén majd be fogom nektek mutatni, a kendernek a cellulóznak köszönhetően annyira jól tud taparni, meg annyira jó komponens tud adni, hogy a mostani műanyag helyettesítő... Bocs, ez nem a virágzatban van? Nem. Nem, ez a szár. Ez a szár ledarálva, és, tudom, csak azt hittem, és hogy mikroszálak, a microfiberökről beszélünk, ezek körülbelül egy ilyen, nem is tudom, hogy milyen mikron nagyságú szálakat használnak ehhez, és a tapadása meg az egyéb miatt ezt műanyag helyettesítésre használják. Van itthon például egy magyar fejlesztés, és akkor erről alig hallanak, és szeretném is megköszönni egyébként a Somáiknak, hogy ezt csinálják. Betiltották az egyszer használatos műanyagokat, ugye? Ja. És létrehoztak egy olyan politej savból és kenderből létrejövő anyagot,
amit le is tudnak komposztálni ipari körülmények között, és ez többször használatos. És hogy miért is fontos ez? Egyébként azt fontos hozzátennem, hogy hivatalosan nem írhatják rá, hogy kender, és akkor itt jön megint egy ilyen dolog. Ez viszont már uniós dolog, onnan az unióból jön ez, hogy ők erre a termékre nem írhatják rá, hogy kenderből készült, mert az uniós jog úgy szól, hogy kender vagy olyan alapanyagból előállítani terméket, ami élelmiszerre érintkezik, azban nem lehet kender, mert hogy kábítószer. És akkor itt azért itt, igen. Mit és ma az van ráírva, hogy kezeletlen farost zúzalék. Ebbe így belefért ebbe a lufiba, ebbe így tök jó, meg politeisabb. Viszont ez kenderből van, szóval könyörgöm, nem farost zúzalék. Szívószál, evőeszközök, de most csinálnak kiszállítósoknak például ezt a műanyag tálkát, a kajadoboz. Ja, ja, ja. És ilyeneket akkor te hoztál? Én hoztam, majd be fogom mutatni, igen. Biokompozit. De ugye beszéltük az üzemanyagot. Az egybe a biomassa, az virágból, mindenből meg tudod csinálni az üzemanyagot, ugye. Állati alom, állateledel, ruházat, de a ruházaton belül mindent is meg tudsz belecsinálni. Uh-huh. Kötél, vitorla. Szóval, amit mondtam, a nagy lufit, ha elkezded így kiszemegetni, rájössz arra, hogy míg mi ezzel az egyel foglalkoztunk, addig a többi másik az így mintha így besöpertük volna az asztalra, pedig ez a legfontosabb, és nem ez. Uh-huh. Épp azon tűnődöm, hogy akkor, amikor azt hallani, hogy az Egyesült Államokban, Nyugat-Európa több országában engedélyezik legfőképp az orvosi kender használatát, akkor nem nagyon, vagy a háttérbe szorul, nem nagyon hallani arról, hogy ezekkel mi van. Nyugat-Európában és Amerikában ezeket a felhasználási módjukat alkalmazzák? Igen, előszeretettel van egy nagyon jó... Csak itt még nálunk Magyarországon vagyunk ennyire távolságtartóak. Igen. Hát ha Amerikát nézem, hát úristen, annyi tanulmány jön ki folyamatosan ezzel kapcsolatban. És itt az egyik legnagyobb izém, az most jött ki, nemrég jelent meg egy cikk, hogy most már több adó folyik be a kannabisz után, mint az alkohol és a cigaretta. Colorado-ban. Igen. Így van. Igen. Több adó folyik be most már. Ugye Colorado az egyik legnagyobb ilyen kannabisz és kenderrel kapcsolatos. Amúgy az is érdekes, hogy van, ahol meg legalizálva van az élvezet, de az ipari tiltva igen. van. Ez is tök érdekes egyébként. Amerika ebből a szempontból így állam annyi szokás, meg annyi törvényi rendelkezés. Millió számra jönnek ki egyébként a kutatások, millió számra jönnek ki a tanulmányok, az is kijön, hogy egyébként abban a területeken, ahol legalizálták ezeket a dolgokat, ott a fiatalok kevésbé mennek rá arra, mint ahol tiltod. Szóval, hogy kevesebb fiatal használja akkor, ha legalizálva van, mint ott, ahol tiltod. Pont azért, mert hogy ugye mindig van egy ilyen a tiltott dolgoknak, van egy ilyen magával fakadó eufúriája, hogy akkor abban van valami, de amikor már odaadod így az ember elé, hogy tessék, itt van, viheted, akkor már nem is érted. Meg ilyen sürgősége is előáll akkor, mert akkor tudod, hogy figyelj, most van lehetőségem ezt kipróbálni, mivel tiltott, nem tudod, hogy lehet, hogy soha többet nem ezt jelenti, akkor nyilván élsz vele. Persze. De amúgy a hollandoknál is ez volt, tehát ott is gondolhattad volna, hogy legalizálják a ganzsát, és akkor mindenki non-stop be lesz tépve, és igazából moderálódott a... Lett kultúrája. Normális keretek között. Én azt gondolom, hogy egyébként majd a későbbiek folyamán, ha odajukodunk, akkor persze, hogy ebből tudna a legnagyobbat szakítani az állam, és ez lenne a legszebb egyébként, hogyha ő tudná kontrollálni ezt, és nem a fekete piac. Uh-huh. Mert most jelen pillanatban sajnos odaadtad a fekete piacnak, és ő tök vígan el van ezzel. Hát Jani, akármennyire is mondod, hogy a rekreációs felhasználása az távol áll tőled, de azért csak megfordult a fejedben, hogyha más nem, akkor legfeljebb gazdasági okoknál fogva, hogy ott a több ezer hektár között egy-két tövet, amelyik igazi komoly THC tartalmú növényt állít elő. Egyrészt több szempontból sem, egyrészt nem nagyon érdekel ez az egész dolog, másik pedig az én növényeimmel csinálnék rosszat vele, keresztbe porzás történik, vagy éppen azt a növényt, amit én azt az egyet rekreációs célra termesztek, azt beporozná az én növényem, és onnantól kezdve nincs értelme ennek az egész dolognak. A másik pedig, hogy pont ezen dolgozunk, ugye, hogy ez a kettő ne legyen összemosva, a harmadik pedig, hogy minket ellenőriz a kábítószerügyi főosztály, mert ugye én erre területalapú támogatást vettem fel, úgyhogy én a jövőmet sem szeretném kockáztatni, hanem itt tényleg azt csinálni, amire így ruháztam magamat. És akkor, amikor te oda kimész a termőföldre, akkor ezt úgy kell elképzelni tényleg, mint hogy egy olyan illegális helyen járnál? Igen, olyan érzés. Nagyon fura, ambivalens, paradox érzés, amikor így sétálsz benne a közepébe, mert ugye
én is hozom magam, mert hiába foglalkozok már 6 évevel, én is tudom ezt, hogy az, amit külföldön videókban látok, azt mindig el van könyvben, hogy hát ez itthon, ez rossz. És akkor így, mikor is sétálsz benne, főleg 2,5-3 méter magas növényekről beszélünk, könyörgöm, hát én vagyok 1,50. Szóval innentől kezdve kétszer akkora, mint én, és egy ilyen dzsungelben mászkálsz, ami ilyen jamaikai érzést ad egy picit, de közben rájössz, hogy igen, ez legális, hát ezért küzdesz, hülye gyerek, hogy ez az egészet végre felvegyük közben, mert de biztos, hogy legális, meg biztos, hogy jó ez is. Ide besétálok. És az illata? Vagy az ember, az illata totál olyan. Szóval az egésznek, mondom, nem laborban tudod csak megkülönböztetni ezeket azt a növényeket. Azt hát meg amúgy kinézetre is, szóval azért meg tudnám különböztetni azért a de egy laikus nem, tehát ezért mentek oda a srácok aratni. Így van, így van. Aha. Mi a különbség? Hogy... Fú, hát szakavatott szemek tudják azért csak látni, ezért egy indikát ugyan, már... Ugyan gyönyörű, nagy, szép leveleik vannak. Persze, például az indikának sokkal vékonyabb levelei vannak, és ő egy ilyen kis bokros fajta, de hát már itthon is nemesítenek olyan fajtákat, amik szintén ilyen bokrosra nő meg, szóval szó azért még szerintem én is át lennék verve néhány növénynél, hogy az most az-e vagy sem, de azt gondolom, hogy főleg amit szántóföldön használunk, az bőven megkülönböztethető. Azért a miénk az nagy szárba növő, egyenes, nagy, magas növények, akik magra termesztenek mondjuk, mi rostra termesztettünk leginkább, ugye mi csak a szára, a kúróval dolgozunk, virággal nem, viszont aki magra vagy virágra termeszt, ők sokkal nagyobb sortávon ültetnek, meg sokkal távolabb egymást, ezzel tehát kibokrosodik a növény. Én rendeltem a csehektől virágot, ugye, mert hogy jó, de az is egy jogi szürkezón azért nem, szóval, hogy nekem ezt nem lehetne elvileg csinálni. Hát nem szürkezón, ez tiltott. Ez tiltott. Na jó, mindegy. Srácok, rendeltem. Elszívtam az összesen, már nincsen, de CBD nyilván talán, szóval, hogy akkor sem. De hogy kibontottam azt a pakkot, és gyerekek, a megszólalásig, és a szagáról ne is beszélt, tehát, hogy ugyanaz, rendesen, kifejezetten kellemes, és olyan kis gyantás, kistályos csumpik, hogy azt hittem, hogy összekeverték a rendelést. Persze, tökre ugyanaz, de mint a máknál is, a máknál sem tudsz ugyanúgy különbséget tenni, hát ugyanolyan fekete kis szemek, és hogy se laikus, se még a professzionálisabbak sem tudnak azért annyira rájönni. Vannak bizonyos apró ismertető jelek, mondjuk az ültetési terület, hogy néz ki, mondjuk szép cserépben van, vagy mondjuk kint van az erdőben, ugye, ahol semmi más nincs, és ki van takarítva, minden azért tudhatja az ember. Meg egy szántóföldön is látszik azért, hogy az most az milyen kultúrának van nevelve, de alapvetően amúgy nem tudnál különbséget tenni. Láttam a Facebookon, az egyik ismerősöm megosztott egy kifejezetten a kenderről szóló 12, vagy nem, ez 15 pontból álló listát. Egy olyan embertől, aki olyan ember osztotta meg, akinek nem is gondoltam volna, hogy bármi köze van a kenderhez. Na mindegy. Viktor? Tegnap előtt én is megkaptam, mert már nagyon sokszor megkaptam, és nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy ezt felhoztad, ezt a témát. És szeretnék ezen a pár ponton végigmenni, csak azért, hogy lássunk tisztán, hogy ebben mi az igazság. Belenyúltál a trigger zónámba. Na. Szóval azért azt tudni kell, hogy nálam ezzel verik ki a biztosítékot, mert egyszerűen 6 év kőkemény munkáját próbáltam meg több hétnyi kutató munkával pluszban kiegészítve ezt az egészet cáfolni. Ugyanis az egész egy baromság, egy orbitális nagy baromság, és arra kérek minden egyes nézőt. Ne higgye el, hogy hogyan és miért tiltották be a kendert. Mert ez is benne van? Azt ez nem a tudom. Címe, ez a címe, így kezdődik. Hogyan és miért tiltották be a kannabiszt? Akkor lehet, hogy nem egyről beszélünk. Na. Ebben tudnék az első pont, hogy egy hektárnyi kannabiszt... Persze, ez már le van redukálva, nem ennek az eredeti verzió, ez már egy szétkorcsosult, olyan, mint egy spontaneo. Ez egy szét van, az már annyi mindenen átment, komolyan szegény már megerőszakolták ezt a szöveget. Ez Amerikából indult el, Amerikában valaki kitalálta, hogy akkor ezt most így leírja, az összes baromsággal, amit ő így hallott, meg látott, meg stb. És akkor ezt felvette a magyar. Én nekem tegnap előtt, képzeljétek el, szintén egy rokonomtól kaptam meg spanyol nyelven. Ugyanazt. Na ez az, amit én tételesen szétszettem, darabjaira szedtem és cáfolok. Arra kérlek, hogy akkor most ezzel menjünk akkor végig. Ugyanezt tedd meg, nekünk is. Egy hektárnyi kannabisz annyi oxigén szabadít fel, mint 25 hektár erdő. Na most sok tanulmány kimutatja, hogy még az egy hektár kender 9 és 13 tonna széndioxidot köt meg, addig egy hektár erdő egy év alatt 4,5 és 40 között köt meg. Szóval, 25 hektár, pont az ellenkező, 25 hektár kender tudna megkötni annyit, mint mondjuk egy 40 éves erdő, egy hektár erdő. Igen, szóval, pont azt hozzák fel, hogy a kannabisz 4 hónap alatt nő meg, a fák meg 20 és 50 év alatt. Okés, de szóval még
a végigvehetjük azt, a fának melyik ciklusában? Milyen magas fa? Milyen fa? Eleve. Szóval ez az egész, hogy akkor a humbuk, és ezért a kenderről már tudjuk, bizonyított tény, van egy nagyon sok kutatás róla, ez ennyi széndioxidot tud megkötni, de akkor beszéljünk már 1 hektár 40 éves bükről. Szóval hasonlítsd már össze, míg az én kis kenderem megnő 2-3 méterre, addig a bükkösök azért jó magasak, és akkor így nem tud versenybe szállni. Világos. Második pont. 1 hektár kannabiszból ugyanannyi papír jut, mint 4 hektár erdőből. Van itt egy tanulmány, a ResearchGate-en Properties of Unbleached Craft Pulps. Pontosan azt mutatja elő, hogy nagyjából hasonló mennyiségű papíripari pép állítható elő belőle, ugyanakkor megint csak nem tudjuk a tényezőjét, hogy milyen fa, milyen koros fa, milyen fajtájú fa, szóval hogy nagyjából, hogyha egy szintérbe hozom mondjuk ugyanakkor a magasságra nő fa, mint kender, akkor ugyanannyi tömeget tud előállítani. A harmadik... Az ökológiai lábnyoma kisebb viszont a papír előállításánál, így van. Kevesebb egyszer. Így van. A harmadik pontot egyébként azt mondtad, hogy igaz, mert hogy azt felvetettem azt, hogy a fák háromszor tehát a fákból olyan papír állítható elő, ami háromszor hasznosítható újra, így a van. Kenderből viszont 8-szor. Ebben annyi, hogy itt nyelvtani kiegészítésem szokott lenni, nem mindig jól fogalmazzák meg. Ezt nem tudom, hogy már melyik jutott hozzád, és abban hogy van megfogalmazva, de igen, ez az egy állítás az, amivel, bocsánat, azt tudom mondani, hogy egyetértek. Azt mondják, hogy a kannabisz ültetvények tisztítják a levegőt. Ezt gondolom, ez majdnem a legtöbb növény. Igen, de hogy a sugárzást azt a földből összegyűjtik? Mi a jó szó erre? Nincs, a kender virág a sugárzás csapda, így szól, azt hiszem. Aha. Nem tudom eredetileg, mert most nekem a pontaizék vannak előttem. A kender virága nem sugárzás csapda, a fitoremediáció az a talajból vonja ki alapvetően, akkumulációs növény, a virágzat széndioxidot köt meg, a káros anyagot alulról szívja fel magába, azaz a kender virágának ez semmi köze. Nagyon sok helyütt, gyakorlatilag a világon mindenhol termeszhető, és nagyon kevés vízre van szüksége. Több pontban szétszedtem. Ha a legalitását nézzük, az ipari kender és a rekreációs kannabis sem termeszhető a világon bárhol. Ez egy ilyen nyelvtani állítás. Ha szántóföldi kultúrában nézzük, akkor a nehéz agyagos talaj és a homokos talaj nem megfelelő, mert túl sok vagy túl kevés vizet tartalmaz. Tehát egy megfelelő talaj is kell hozzá, igen. És sok víz. És sok víz. Aha. Azt mondja, hogy... Ja igen, és bocsánat, ha pedig a vízigényét nézzük más rossz növényhez képest, a juta még ennél is kevesebb vizet igényel. Tény, hogy tényleg nincs akkora vízigénye, mint a gyapotnak. De ennyi. Nem tudom, hogy ez igaz-e vagy sem, a kender textilek még a lemvászon termékeknél is jobb tulajdonságúak. Hát nem igazán, mert a lemből készült termékek egyébként sokkal finomabb rostot állítanak elő, mert sokkal kisebb a növényed és sokkal puhább a rostja, míg a kenderből csak durvább szöveteket tudsz előállítani. Nekem itt így szól, ez a 6-os volt. Hát talán már 7-es. 7-es? Nekem a 7-es, az a kenderből készült textíliák széles körben elterjednek, a növényvédőszeripar teljesen eltűnhet. Nekem így szólt még az aha. eredeti verziójában. Ez szimpla logika, attól mert elterjed egy ipari kenderből készült textília, a növényvédőszeripar nem fogja azt mondani, hogy akkor a kukoricának se fogom többet használni, meg sehol nem fogom többet használni. Ez is egy orbitális baromság, bocsánat, ez csak logika. Világos. Ez mondjuk nekem igaznak tűnhet. Azt mondja, hogy a kender ideális növény székek, kötelek, táskák, cipők, kalapok gyártásához. Ez oké. Oké. Bulgáriában betiltották a kannabisz, de a technikai kannabisz, az lehető fordítás hiba. Ez már egy átváltoztatott verzió, ami már nálad aha. van, ehhez már hozzáraktak. Mondd még egyszer, bocsánat. Az, hogy a kannabisz az nem tartalmaz drogot, és szabadon termeszthető még Bulgáriában is. Már bocsánat, de hogy minden kannabisz tartalmaz drogot. Szóval hogy nem tud, egy hatóanyagot nem tudsz kivonni egy növényből alapvetően, hogy azt csak úgy ültesd el. Kordában lehet tartani. Csak kordában lehet, ha nemesítés jelent. És persze, hogy Bulgáriában, Romániában is, majd Európában azt hiszem nincs is tiltva az ipari kender, de nem ismerek olyan országot, ahol az Európai Unión meg azon kívüli térségben, Törökország például rohadt nagy kendertermesztő nemzet szintén. Szóval hogy ez nincs tiltva. Azt mondják, hogy a kannabiszmag fehérje értéke iszonyatosan magas, és a benne lévő két zsírsav máshol nem. Sehol máshol nem találtam meg. A kendermagban lévő omega-3 és omega-6 telített zsírsavak az alábbiakban is megtalálhatók. Oliva, dió, kanola, lenmag. Csak hogy például néhányat említsek. Sehol máshol, ugye?
Csak ebbe az ötbe még. Még mondja, egy kicsit. Hogy... A lenmagban is ideális. Egyébként a kender meg a len az valahol így mindig itt társként is szokták mondani, meg együtt dolgozzák fel, meg ilyen, mert nagyon jó hasonló tulajdonságokkal rendelkeznek. Aha, azt mondják, hogy a cannabis termesztése olcsóbb, mint a szójáé. Átlagos statisztika, Amerikát vettem példaként, mert itthon nem láttam pontos példát, de vegyük azt, hogy Amerikában egy hektár kender termeszteni $19,289 kerül, egy hektár szóját $635 kerül. Szóval hogy azért... Tehát akkor ez egy kifejezetten drága előállítás. Ez igen, pontosan. Viszont nagyon sok rétű a felhasználási módja, ebből kifolyólag gondolom, lehet, hogy... Ebből lehet nagyobbat profitálni, még a szójánál csak egyféle irányba, vagy igen, egy-két féle irányba tudsz elindulni. Akkor lehetséges, hogy ennek a pontoknak az írója azt akarta mondani, hogy mennyire sokféle... Ja, csak nem tud mondani az, hogy igen, nagyon sok mindent akart mondani, nagyon sok jó dolgot akart mondani, csak ezt hagyja meg azokra, akik tudják. Na, igen. Azt állítja ez a dolog itt, hogy kérlek szépen azoknak az állatoknak, amelyek kendert esznek, nincs szükségük hormonpótlásra. Megint csak nem elítható ki 100%-osan, ráadásul van, hogy negatívan befolyásolják a CB1 receptorok a hipotalamusz hipofízis szaporodási hormon szekrécióját. Ez egy tanulmány, azt hiszem az EFSA hozta ki, ezt angolul linkeltem csak be, de pont ezt mondja, hogy pont ellenkezőleg is tudhatni. Aha. Pont ez az, hogy fel tudja borítani a hormonháztartást. A kender épületek hőszigeteléséhez is használható, tartós, olcsó, rugalmas. Ez oké. Oké. Azt mondja, hogy vannak kenderszappanok, kenderkozmetikumok, nem szennyezik a vizet. Foszfátot tartalmaz minden egyes szappan, ami ugyanúgy szennyezi a környezetet. Foszfát az károsra. Minden egyes természetes szappan. És utoljára hagytam azt, hogy minden műanyag termék készülhet, tehát, vagy kiváltható kenderből. A valóban vizsgált anyagok között a kender gyengébbnek minősült, mint a poliészter gyanta, és a lebomlása is csak ipari komposztálási körülmények között valósul meg teljes mértékben. Illetve ezt hozzátenném, hogy az a termék is, amit én hoztam, az hőre lágyul, hőre puhul. Azaz minden olyan termék, ami bizonyos fok fölött van, mondjuk autógyártás, nézzük meg, hogy egy olyan motorban lévő műanyag terméket mondjuk, ami állandó hőhatásért, az nem tudod helyettesíteni, csak egy erősebb műanyag. Tehát a forgóleves nem tudok enni egy ilyen kanállal? De már tudsz szerencsére, annyi, hogy lágyul egy picit a kanál, viszont pont most a következő gyártás, amit már csináltak, ez már ezt is ugyanúgy tudja biztosítani, hogy meg tud enni. Azt mondtad, hogy hoztál ilyen dolgokat, kíváncsi lennék, hogy milyen egy ilyen evőeszközzel enni. Tudnék, nekem borzalmas, amikor ki akarják váltani a műanyagot, amit teljesen jogosnak vélek, mondjuk fából készült evőeszközre, a fából készült evőeszközzel enni szerintem borzasztó rossz. Borzasztóan rossz érzés, ilyen mat, ilyen... Nem lehet, hogy hívják, egy jó ízűt enni. De bútort nyalogatná. De akkor ennek a kenderből készült evőeszköznek olyasféle, mint ugye egy műanyag kanállal ennél olyan hatása? Sokkal erősebb is egyébként, majd meg is fogunk törni egyet, direkt hoztam így próbakép is. Erősebb is, meg ugyanazt a tulajdonságokat hozza, és mindemellett ugye itt a körforgásos gazdálkodás az, amit én is próbálok így nagyon sokszor így említeni, hogy be is gyűjtik és komposztálják is, szóval nem neked kell ezt otthon komposztálni, meg egyébként ezek a termékek kertben is komposztálódnak. Erre van kutatásuk is, erre már kijöttek, annyi, hogy kertben körülbelül, ha jól emlékszem, egy év, mire nulláig lebomlik. Nulláig, és nincs káros anyag. Év alatt lebomlik? Egy év alatt, elvileg. Komposztban. Szóval biztosítani, ipari komposztály körülmények között is ugye 60-70 fokot tartják, meg 60 nap alatt. Igen, meg az ipari komposztálás is szerencsére, úgyhogy azt gondolom, hogy ennek van létjogosultsága. És ezek többször használatos. A másik, még azt a műanyag kanalat, azt egyszer megeszed, és ugye ez ilyen olyan dolog, amit ezt ugyanúgy el tudod mosni, mosogatógépbe be tudod rakni, el tudod izékeny, és utána használhatod újra. Nem kezd el ez így mosogatógépben sem szétbomlani. Már ott 90 fokon is most nem olvad? Hát azzal mondjuk óvatos lennék, ez a 40 fok, 60 fokig. Hát jó, de okay. Normális kézi mosogatás el lehet mosogatni. Persze, simán. Aha. De majd mondom, kipróbáljuk. Jó, próbáljuk ki. Hát nézd, én azt gondolom, hogy nagyon sok mindent megbeszéltünk ezzel a témával kapcsolatban, már csak az érdekelne, hogy mit gondolsz ennek az egésznek a jövőjéről Magyarországon, sőt a világban. Hát a világban azt már látom, hogy ugye nyugat az egyre jobban fog előtörni. Azt gondolom, hogy Magyarországnak is, mi vagy itt Németországban... Mind a rekreációs felhasználását tekintve, mind a gyógyászatot és mind az iparit? Az iparit azt azért hagynám ki egy kicsit, mert az kvázi legális.
ha azt nézem, majdnem minden országban. Itt igazából technológiai fejlettségre lenne szükség, hogy utolérje azt a technológiai változást, ami az ipari forradalom óta bekövetkezett más szegmensekben. Ebben is kellene, csak ugye a tiltás miatt le lettünk maradva. Rekreációs és orvosi szempontból én azt gondolom, Magyarország jövőjét tekintve én azt gondolom, hogy a gyógyászatit azt legalizálni kellene, legalábbis TB támogatásra mindenképpen kellene venni, hogy ez mennyi időt vesz igénybe, vagy hogy látom ezt a jövőben. Én azt látom, hogy egy ilyen minimum 5 éven belül ennek meg kellene történnie. Ezt hát mondtam már 5 évvel ezelőtt is. Az volna az ideális, de nem biztos, hogy itt Magyarországon ideális körülmények. A legalizációt én nem látom. A mostani jelenállás szerint, a mostani tudásom szerint, a mostani állapotok szerint, én szerintem egy 50 évig még biztos, hogy nem lesz legalizálva, dekriminalizálva egy ilyen 10 év múlva talán szerintem fogunk eljutni. Orvosra, orvosi vényre felírva, TB támogatásra szerintem ezt hamarabb is el lehetne érni olyan keretek között. Hát Európa még így fog elmenni mellettünk, és akkor mindenki megy majd ki oda, és akkor igazából itthon nem is kell legalizálni meg semmit, mert átmegyünk Ausztriába, mindenki jól van, és aztán hazavonatozok. Mert nagyon sokan csinálják ezt egyébként. Hát szóval kimegy Hollandiába, kimegy ide, kimegy oda, szar, mert te nem teheted meg azt otthon, hogy ezt te magad is meg tud csinálni, mint amit a hollandok csinálnak, vagy a spanyolok, vagy a portugálok. Én azt gondolom, hogy Európa fel fog zárkozni, és ez a Németország lesz ugye az élhajtó ebben. Szóval, hogyha Németországban ez most ténylegesen meg fog történni, ugye még csak egyenlőre egyeztetések vannak, meg tervezeteket csinálnak, egyenlőre készítik elő ezt az egész dolgot, az én tudásom szerint. De hogyha ezt Németország meglépi, akkor éveken belül szerintem a következő többi ország is elkezd felzárkózni mögé. Itt gondolok Litvániától kezdve Finnországon keresztül az olyan térségek is, akik mondjuk egyáltalán nem is hallunk ilyesmit arról a térségről, hogy Litvánia nagyon jó ipari kender termesztő nemzet, mert a legkiválóbb rostokat ők adják például, ők kiválóak a litvánok. Ugye Svájcban most azt hiszem 0,3-ra vitték fel a hatóanyag tartalmat, nem is 0,2 vagy 1%-ra? Ezt majd egy vendég majd kijavít. Azt hiszem, hogy már Svájcban 1%-os a legális kender például, amit tudsz termeszteni. És szerintem az lesz, hogy így elhúznak mellettünk, mi így kullogunk, meg majd egy kicsit izé lesz, vagy fogja magát is az éppen akkor regnáló hatalom majd ezt a kezébe veszi, és végre azt fogja mondani, hogy akkor mi is az Európai Unióhoz tartozunk, és akkor mi is megpróbáljuk ezt úgy vinni, hogy ebben egy egységet tudjunk képezni. Érdemes lenne csak abba belegondolni, egy ilyen gondolat kis egy gyanánt, hogy egyébként nem is áll egymástól olyan messze a kettő. Képzeljétek el, mi lenne akkor, hogyha mondjuk nem a kender lenne ebbe a pozícióba, hanem a maláta. Hogy cseréljen helyet a kettő. Mi lenne akkor? Kurva jó a sör, jól laksz tőle, jó kedved lesz, ellazulsz. De hát sajnos az van vele, hogy igazából nem legális, szóval, hogy jó, lehet termeszteni, meg a szárát felhasználhatod, de hogy nem nagyon lehet ezt az olajat kivonni belőle, meg így megfőzni, szóval, hogy ha kell ilyen, akkor sajnos rendelned kell, és úgyis legális, vagy nem tudom. Illetve hát a fekete piacon nyilván hozzá tudsz jutni. Ellenben ott ez a sok gyökér, aki szívja a ganzsát, vagy nem tudom, így vedeli a kenderolajat. Olyan fura lenne, nem? Most gondolj bele pedig, hogy amúgy meg rokon növények, nem? Talán nem. A komló, nem. Komló, bocsánat. Akkor a komló meg a kender az egy rokon növény. Nem véletlen, hogy az illata néha olyan. Tehát sőt, elmondanám neked, hogy a sört is tudsz belőle, de ugye a komlózásnál a komló helyet használnak kender, és nem a malátát. Itt a melyet? Aha, persze. És milyen? Kintről is hoztam nagyon sokat, meg itthon is van egyébként több sör is, ami már kender sör egyébként. Komolyan? Igen, a Buzz Beer-nek van például kifejezetten forgalomba hozva a Buzz Beer. Úgyhogy mindenféle van, de kenderből. És a virágot is ugyanúgy, mint a komlót használják, de a magját is ugyanúgy édesítésre. Nem tudom, egy csomó mindenről beszéltünk, de talán azt így valahogy elsikadtunk a rengeteg téma között. Nagyon fontos, hogyan jutott el odáig az emberiség, hogy teljességgel ebbe a helyzetbe került. Tehát miért kellett, ugye elhangzott, hogy 1937-ben az amerikaiak hoztak olyan törvényt, ami teljes tiltás vezetett be, és utána ezt az ENSZ is átvette, de mi volt az oka annak, hogy idáig eljutottunk, amikor 12 ezer éven keresztül meg tök jól tudtuk használni? Szerintem érdekek, különböző érdekek. Azért én ezt tudom mondani, hogy valakinek nem tetszett az iparnak, nem tetszett abban. Meg a másik... Én úgy tudom, bocs, hogy az alkoholtilalom utánról ott járunk. És hogy az alkohol lobby volt az erősebb. Én is hallottam ilyet, sajnos nincs pontos információ, ezért nem tudok kijelenteni bármit.
van egy ilyen feltételezésem nekem is egyébként. Mondom, de mindenfajta lobby, szóval itt az alkoholnál volt egy bizonyos, addig a kendernél, hát mennyi minden ellensége lehet, mennyi iparnak lehet az ellensége, mennyi ipart tudna helyettesíteni, ami most sokkal nagyobb profitot, sokkal gyorsabb termelést és stb. Tud neked biztosítani. Úgy is állítod ezt, hogy azt mondod, hogy a szójához képest például mennyivel, de mennyivel persze, drágább? Persze. Tehát, hogy már ennyit beszéltünk arról, hogy mi mindent lehet csinálni, akkor mi lenne, ha eljutnánk odáig, hogy most meg is nézzük. Oké. Akkor... Először is bocsánatot kérek tőletek, mert nem tudtam mindent elhozni, de ígérem, hogy majd egyszerben fogok nektek mindent is mutatni. Lehetőleg egy zsáknyit megpróbáltam most. Köszönjük. Okay. Nézzük meg. Jön, hát akkor mit hoztál nekünk? Na, kérlek miket? Szépen. Kezdjük a legelejénél, ugye mondtam, hogy Magyarországon szabadon termeszthető kender, mi kell hozzá? Fémzárolt vetőmag. Meghagyom nektek mutatni, hogy alapvetően hogy néz ki egy fémzárolt vetőmag. Ez erről pont az a típus, szó. Amelyik nem az kompolti. Ez a kompolti fajta, ez Magyarországon tavaly mennyibe adták le. Ilyen? Változó ára van, nézzetek rá a webshopra. Neked van webshopod? Van, persze. Szóval ezeket a termékeket mi árusítjuk is. Alapvetően nem a termékbontot akartam, csak úgy olyat is hoztam, amit nem árusítunk alapvetően, de hogy igen, lehet nálunk vásárolni vetőmagot bárkinek szabadon. Uh-huh. 5 grammos is van, amit be 250-300 növény. Ezt akartam kérdezni, ebből mekkora terület ez? Ez egy hektár kb. Egy hektár, egy zacskó. Aha. Igen, az egy igen. Kiló, hát ez vetéstől függ, meg sok mindentől függ, de hogyha mondjuk magkendert szeretnél, akkor egy hektár, egy másfél kiló elegendő hozzá. És úgy csinálod, mint ahogy a gyerekkoromban a képeskönyvekben, hogy egy ilyen köténképből szórod ki a magokat? Régen így csinálták, most már azért direktvetőgéppel csináltuk. Apró magvető, ugyanúgy, mint a gabonát, az is ugye nagyon apró szemű, ezt is csak úgy simán el tudod vetni. Úgyhogy igazából ez a fontos, hogy ez a fémzárjegy meglegyen hozzá, illetve egy számla szükséges ahhoz, hogy te legálisan termeszhess itthon kendert. Ez az egyik. Ugye haladok a növény tetejétől az aljáig, hogy mennyi mindenre hasznosítható. Ugye beszéltünk itt a virágzatról, erről már nagyon sokat hallani, CBD olajat is látott mindenki, sajnos nem hoztam most CBD olajat, ha nem haragszatok meg. Viszont ugye van a mag, amiről beszéltünk, hogy egyfajta szuper élelmiszernek nevezik ugye a kendert. Az omega-3, omega-6 zsírsav, telítetlen zsírsavak aránya ideális mértékben tartalmazza, vagy ideális mértékben található meg a kenderben, ami az emberi szervezet számára is ideális. Pont abban az arányban van a növényben, mint ami nekünk is ideális. De ha te eszel omega-3-at, mondjuk halat, akkor nem ehetsz annyi kendert, szóval ott meg kell tartani ugyanúgy az egyensúlyt. Hoztam nektek magot, ezt nyugodtan meg lehet kóstolni. Én is fogok egy pár darabot. Ilyen roppanós, kicsit diós íze van. Ez étkezési felhasználásra is lehet. Ugye a magról azt kell tudni, hogy van egy külső kemény, erős héj, meg egy belső protein, ez a puha proteinnek nevezzük, vagy fehérjének igazából, ami pedig tele van ezekkel a jótékony dolgokkal, amit az előbb meséltem. Ugye így néz ki maga a kendermagunk, ezt le tudod őrölni, le tudod hidegen sajtolni. Ugye, hogyha sajtolod a kendert, akkor hidegen sajtolt kendermagolajat tudsz. Meghoztoltam időközben ezt? Bármelyiket, magad. Persze. Ilyen. De ez nem vetőmag, ezt hogy elvetnéd, akkor nem menne semmi. Dehogy nem. Ezt a vetőmagból hoztam most. Belemarkoltam otthon a vetőmagosba. De ezt a tyúkok is csípnék, nem? Kendermagos tyúk, van egy ilyen tyúkunk is, szóval azt kendermaggal letették leginkább, mert ugye a téli szezonban, amikor betakarítottak mindent, és mondjuk a kukoricából már nem jutottak, akkor rengeteg kendermagot szóltak. És van kendermagos tyúkunk is. Ugye a színe miatt kapta ezt, kendermagos tyúknak a színe olyan, mert olyan, mintha kendermag lenne. Állati finom, inkább. Engem inkább a szotyira emlékeztetek. Arra is, aha. Szoktam járni gyerekekhez egyébként előadást tartani, és ott az van, hogy mindig körbeadok egy ilyet, és a végére sosincs, mert egy gyerek mindig annyira szereti, hogy így kisajátítja, és akkor elszakizgat az előadás végéig. És akkor ugye van maga a teljes kendermagunk, ezt le tudod sajtolni, hidegen sajtolni, ugyanúgy készül, mint az olívaolaj, hidegen sajtolják. Felhasználási ebből, módja? Sütéshez, főzéshez, salátákhoz minden az ideális. Én most tegnap például nánt sütöttem benne, indiai kenyeret sütöttem benne, úgyhogy a belsejébe pedig hántolt kendermagot. Tényleg fanatikus vagyok egyébként, hogy a feleségem már szerencsére ezt így már jól kezeli, hogy minden is kender. Meg most már ő is így szépen felvette ezt a dolgot, de tényleg minden, amit csak lehet, azt én megpróbálom kenderre megoldani. Ugye lesz gyereketek, és megy farsangra, kende. Biztos, hogy kender nem fog kende. Nem, ezt elvetettük az elején. Úgyhogy, ugye van maga a telimag, őt meg tudod hántolni, és akkor lesz ez. Na, ő az a szuper élelmiszer, amit például a gyúrósok használnak protein helyett, vagy proteinként. Ez ugyanaz, csak nincs meg az a roppanósága, meg édes. Van egyfajta édessége. És csak annyi a különbség, hogy hántolva. Hogy, aha, megvan törve, úgymond az a héj, ki van pattintva, meg van hántolva. Egy sima malom, köves malmon. Uh-huh. Végig megy, meg van hántolva.
Kicsit diós íze van. Aha. És nagyon, nagyon finom. Salátára is ez ráadásul. Salátára. Meg mondom, én sütök vele. És akkor van, amikor sajtolás után keletkezik egyfajta pogács, ugye kipréseled belőle az olajat, akkor marad ez a szösz. Ezt összedarálják is, ez a liszt. Aha. Konkrétan ez kendermag liszt, ezt meg azt kell tudni, hogy annyira erős, markáns alapvetően, hogy ezt más lisztekkel keverve tudjuk használni. Én otthon sütök belőle kenyeret, bagettet, nánt, mindenfélét, amit csak lehet, de mindig kell keverned valamilyen más liszttel, mert túl markáns, túl erős és túl ropogós egy picit. Ő pedig a kendermag liszt. Úgyhogy igazából már négy termék, vagy már négy olyan alapanyagot tudsz előállítani ebből a virágzat, vagy a magból. Uh-huh. Kicsit nyugodtan, persze. Mindegyiknek fantasztikus izon egyébként. És mind más egy picit. Nagyon disztinktív, de szerintem mondjuk azt mondani, hogy ez a legdurvább, ugye ez a legkarakterisztikusabb a liszt. Igen, szerintem. Ugye megvoltunk a maggal, meg a virágzattal, ez így nagyjából, ebből még amúgy nagyon sok minden van, szóval ugyanez a gyártani, van egy magyar termék, aki például granolát, meg műzli szeletet állít elő, ezek a róbás szeletek, amik ilyen nyers, vegán, datója, stb., meg 60% hántolt kendermag, és egy olyan szuper élelmiszer, ami egy darab szelet mondjuk egy teljes értékű reggelinek felel meg. Na és akkor beszéltünk a szárról. Uh-huh. Van a kúru, amit tudni, hogy van egy belső fás pozdorja, és ebből házakat építenek, ez még nem az. Ugye, ami nagyon fontos, és nem is beszéltünk eleget róla, meg igazából nem is sokat, ez a házépítés. Szóval Magyarországon most már a 20x. kenderházat húzzák fel. Ez úgy kell elképzelned, hogy semmilyen károsanyag kibocsátása nincs, teljesen természetes anyag. Mész, hidraulikus mész, kenderpozdorja és víz keverékéből egy olyan elegyet kapsz, ami az évek folyamán folyamatosan csak köt. A legrégebbi kenderház 200 éves, mai napig él. Ennél régebbit nem találtak még, úgyhogy tudják, hogy egy kenderház 200 évig biztos, hogy él. Mert ez az egy bizonyíték van rá például. De azt tudom, hogy most már egyre többen erre a természetes alapanyagra állnak át, pontosan azért, mert nem itongot, meg nem egyebeket kell felhasználnod a házépítkezéshez. Lélegzik, nem penészedik tőle, abszorbens ugye maga az alapanyag, és folyamatosan köt akkor is. Folyamatosan köti meg a széndioxidot akkor is egyébként a száradása következtében is. Szóval, és a hőszigetelése? Tökéletes, hasonló, mint a vályogi egyébként. Wow. Szoktak még erre emögé rakni kender kócból. Hát ez igazából kender szigetelő, vagy kender kócnak nevezem, ez a rost maga. Aha. Ez az, ami számomra az egyik legértékesebb ebben a növényben, ugyanis sehol máshol nem találtam meg ilyen erős rost a világon. Ez már ki van kártolva, ez már ki van tisztítva, ezen már négy folyamaton ment keresztül, mire ez idáig eljutott, és azt elfelejtettem megemlíteni, hogy ahhoz, hogy eljussak mondjuk a vetéstől az aratásig, 14 munkafolyamaton megy keresztül, mire abból textil lesz. Szóval sajnos ez az egyik ilyen hátulütője a fenntartható textil termékeknek, hogy egyszerűen nagyon sok minden kell. Igen, munkaigényes. De kegyetlen tartós is, nem? Így van, így van, uh-huh. így van. Szóval meg más a bőrödnek az érintkezése, szívja a nedvességet, nem mondom a cipőm, akkor azt így most tessék, megmutatom. Attila. A cipőm is kenderből van. Újrahasznosított műanyag és kender. Számomra ez az, ami a legnagyobb ilyen szenvedélyt is nyújtja, ez maga a rost. Ezt nyugodtan fogdossátok meg ezeket. Ezt lehet látni, hogy apró, vékony, finom rostjai vannak, és ebből tudsz ugye kötelet előállítani, de elő tudsz állítani ugyanebből a rostból például. Ha lennének hörcsögeim, biztos nagyon szeretnék a hörcsögök is. Zsineget, cérnát, amit szintén elő tudsz állítani belőle, de mondhatnám... Ezeket ti csináltátok? Vagy nem ezeket forgalmazok, ez Románia például. Románia uh-huh. ilyen gyönyörű szép termékeket tudott előállítani. Ezt viszont egy magyar lány csinálja. Ő hazai fonalból, hazai felvetés, ez egy kézműves termék. Ez ugye a kézműves része, amit akartam nektek bemutatni. És itt az ipari része, ez egy 100% kendervászon zsák. Nagyon menőn néz ki, hallod. Uh-huh. És nagyon tartós, trapabíró. Mennyi adod el nekem? Hát ezt majd a végén megbeszéljük. Jó. Srácok, hoztam kendert. Csak egy keveset hoztam. Szóval ezt a nyulatnak. Ez a pellet, amiről beszéltem. Aha. Szóval
Ezt majd bemutatom a rendőröknek, hogy ez nem az a kender. Ugye beszéltünk a házépítésről, de a pozdorját ugye, ha már itt hoztam nektek pelletet, ugye állati takarmányozás, mezőgazdaságban hogy tudod még hasznosítani? Képzeljétek el, hogy Dubajban, meg egyéb ilyen keleti régiókban a versenylovak alá kizárólag most már kender pozdorját használnak, mert sokkal jobb, mint a szalma. Mi vagy sokkal jobb a netszívó képessége. És akkor itt is bizonyítja azt, hogy míg a szalma az ugye a külső fényesség nem tud annyit nedvességet magába szívni, ezáltal sokkal kevesebbet kell elhasználniuk ebből, ráadásul, mint szalmából, ezért átálltak például ezekben a régiókban teljesen kender alomba. Ez a kender pozdorja igazából, amit az házat is tudsz belőle építeni, ugyanaz az alapanyag. Ugye, amit mondtam, mert említettem, hogy nekem az egyik legnagyobb fanatizmusom, ez pedig a kenderpapír. Ez az ipari kender kézikönyvet is 100% kenderpapírra nyomtattuk. Teljesen tudott helyettesíteni vele a fa alapú papírt, és tényleg az, hogy a nyomdaipar, illetve a marketing, az offline marketing át tudna állni erre, az sokkal, sokkal többet tudna segíteni a környezetnek. Ez egy 100% kender papír. De mennyivel drágább, mint egy normál papír? Alapvetően most már felveszi a verseny, mert most már nincs nagyon fa alapú papír. Úgyhogy most ott tartunk jelen pillanatban, ezt egy évvel ezelőtt nem tudtam volna elmondani, hogy ez most ugyanabban az árkategóriában van. Picit még drágább, pont az előállítási nehézsége miatt, viszont pont ez a cég azon dolgozik, hogy ez versenybe tudjon maradni. Ezek azok a politeisav szintén, illetve kender mikrobiokompozitból készülő termékek, amik most már fel tudják venni a versenyt hamarosan. Itt is még egyébként egy ilyen 30%-kal drágább, mint a normál műanyag. Ez ugye kb. 60%-kal, mert ő neki az előállítása sokkal nehezebb ezt a filamentet előállítani, mint ezt, és nem, mi sem tudjuk, hogy miért egyenlőre. A technológiában nem látok még teljesen bele. De ők például komposztálhatóak, lebomlóak, és teljesen környezetbarát termékek. És akkor mutatnék egy ilyen, hogy milyen műanyagról beszélünk, amilyen természetes műanyag. Szóval elég erős. Aha. Dologról beszélünk. Emlékeztek a sima, egyszerhasználatos műanyagokra. Körbeadom nektek, hoztam szívószálat is. Aha. Ez annyiban előnyösebb, mint a papír, hogy ez nem olvad szét. Itt pedig az evőeszközök. És ennek mennyi az ára? Ő ilyen 14 forint körül mozog. Az nem olyan vészes. Nem. Azért mondom, hogy ilyen 30% környékén van. Ez teljesen olyan, mint egy műanyag kanál. Igen. Teljesen olyan. Most meg ki is próbálom, hogy milyen ezzel enni. Műanyag. Nagyon jó. Nem, olyan, mint egy műanyag. Hát köszönjük szépen a bemutatót. Még valami? Nem, ennyit hoztam egyelőre. Bocsi. Szuper, köszönjük szépen. Majd lesz több is. Az a szerencsés helyzet áll elő, hogy akit ide meghívunk, az nagyon szenvedélyes ember, és nagyon szenvedélyesen beszéltél most itt nekünk mind a bemutatásról, illetve az egész kender őrületedről. Mit gondolsz, hogy mivel foglalkoznál abban az esetben, hogyha nem a kenderrel? Szerintem még mindig vendéglátózni. Az volt a másik szenvedélyem. Szenvedélyedet csináltad azt is? Nagyon. Én nem csodálom, hogy ekkora szenvedélyt tudsz ehhez hozzáállni, hiszen itt nem csak a végtermékekről van szó, hanem arról, hogy a földházi fúziós reaktorából kapod azt a gyönyörű, éltető, finom, meleg fényt, ami így jön le, az is full spektrum, nem? Talán annál, nem tudom, hogy nehéz lenne, vagy szerintem egy LED-szettel jobb fényt csinálni, bár franc tudja. Meg hát az egész, ahogy a levegő, gondolom, ez is hasonló lehet akkor egy erdőhöz, amikor ott bent sétálgatsz, ugye, hogy érzed azt a friss levegőt, amit a széndioxidért cserébe kipumpálnak a... Alapvetően nem csak a kender a szenvedélyem, hanem a természet a szenvedélyem. Uh-huh. És hogy ez a kettő annyira szorosan összekapcsolódik. Maga a fák is a szenvedélyem, de hogy a fákat meg kell védenem, az valamivel meg tudom védeni, és ez pont ez a növény. Szóval, hogy... De hogy városi srác vagy? Itt nőttél fel? Vagy alapvetően vidéki vagyok, Borsod megyében nőttem fel, a feleségem pedig hajdubiari, és mi itt találkoztunk Pesten, 6 évet éltem Pesten, és akkor ez a közös álmunk volt, hogy akkor közösen leköltözünk vidékre. De ez a vidék nincs túl messze Pestől? Nem, mi 50 percre vagyunk innen Nagykátán. Uh-huh. Megtaláltátok egymást. Meg egymást jó. Is, és a helyünket is, és egymás helyét is. És akkor most úgy érzitek, hogy a helyeteken vagytok? Most igen. Az egy nagyon jó érzés, nem? Most, hát tök fura, hogy az embernek 27 évesen eljött az életébe az a pont, amikor megtalálta a helyét, megtalálta a hivatását, megtalálta a szerelmét, megtalálta mindenét, minden a helyét, a boldogságát, és tényleg az van, hogy...
hogy nem tudok jobbat meg többet kívánni már. Megvan mindenem, most így ez megvan, és akkor jöhet most már a szenvedély. De jó. Úgyhogy, wow. Én azt gondolom, hogy egy nagyon szerencsés helyzetben vagyok. Amennyire hánytatott sorsom volt gyerekkoromban, ahhoz képest most viszont azt tudom mondani, hogy a lehető legboldogabban próbálok élni, és mindent elkövetni azért, hogy én is, a párom is, meg a környezet is boldog lássan. Fú, ez nagyon tuti. Igazából ilyenkor felszoktuk tenni a kérdést minden vendégnek, hogy mit jelent neked a boldogság, és noha most már elmondtad, hogy te miképp, meg mi véget, meg hogyan vagy boldog, de így, hogy már te egy olyan ember vagy, aki ezt tapasztalja aktívan magát a boldogságot, le tudnád nekünk írni általánosságban, el tudnád úgy mondani, hogy mi a boldogság, hogy egy bármelyik másik ember, aki keresi, de akinek mondjuk nem a kender, vagy bármi más lehet, hogy mi az ismertetőjel a boldogságnak, hogy kell felé menni, hogy tudjuk észrevenni ezt az aranyiránytűt szerinted? Hú, ez egy fogós kérdés. Nem tudom, először önmagad megismerése lesz a boldogság. Ha te önmagaddal tisztában vagy, és meg tudtad ismerni magad, akkor onnantól kezdve azt gondolom, és magadnak is tudsz örülni, meg a mindennapoknak tudsz örülni. Ez nincs egy ekte, szerintem egy ilyen mindenkire kimondható dolog, hogy mi a boldogság. Én csak a saját magam boldogságát tudom ugye felidézni, az pedig nekem az, hogy reggel felkelek. Az nekem már tud akkor a boldogságot nyújtani, illetve maga ez az egész. Ha ez az egészet már komplexen tudom látni, meg komplexen tudtam látni, ez nekem már boldogság. Nem tudom, ez egy ilyen szubjektív fogalom halmaz, mert minden tud boldogság lenni, az is, ha a feleségemmel veszekszek is egyfajta boldogság. Mert hogyan viszonyítom a boldogságot, ugye az, hogy amikor szarul voltam, az szar volt, akkor azt tudom, hogy mi a boldogság, mert az nem az, ami akkor volt, amikor szar volt. És megéltem tényleg a legnehezebb, hogy szerintem meg kell élned minden egyes mélységet és magasságot ahhoz, hogy rádöbbenj arra, hogy mi is a valódi boldogság, talán ez. De 27 éves vagyok, úgyhogy még fogalmam sincs. Hát nekünk az lesz, hogy tekerünk egy jointot. Egészségeteknek. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Én is köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Terjesszétek a kenderigét. Okay. Minden jót neked. Köszönöm és további szépen. Sok sikert a munkához. Köszönjük. Én is. Sziasztok. Köszi szépen, sziasztok!